És akkor a videó kapcsolatban vagytok, és vesz a videó, úgyhogy képernyőt adok, méghozzá ezt a képernyőt, ahol mi vagyunk, ezt megosztom, és ide fogom lehúzkodni, akkor folyamatosan, amit mutatok, hogy csinálhatok a képernyő megosztásra. Tehát, a következőről lenne szó. Dióhéjban csak annyit vázolok, hogy volt egy kártyacsomag egy nyugalmazott határon alezredestől, ami basicre majdnem kidobta a család, itt 6 lap kivételével megtaláltam lomtanításkor, 3 hete ugrott be az ötlet talán, hogy igaz, hogy Attila fölhívta a filmet, hogy volt már olyan kártya, ahol minden kettes assembly, és akkor hol azt, hogy tref, hol az, hogy káró leírta, leíró módon lekódolta a renket és a suitot, tehát az értékét és a színét, de erre volt egy magyar fejlesztés, egy lerakó játékkal 10-től 440 sorig, illetve egy, ugye maga a játék Fekete Péterként is üzemelt, a minden ábrából 2 van Fekete Péterből, egy 18x2 plusz 1 az a 37-ként. Na most ez bevillant akkor nekem, hogy ezt a kódot azt úgy vegyétek, hogy itt ez a 8 számjegy alapján tinyurl.com elérhető, majd kilinkelem a beszélgetés alá újból. A Fekete Péter a lerakójáték és azon túl, ahol a programot olvasva kell nekik szépen sorban lepakolni, hogy ide most az elejére egy remark jön a 10-es sorba, kicsit nagyítok, hogy ez nagyobb legyen, érthetőbb legyen. Tehát a gyerek olvas egy 10 soros basic programot, és akkor a remarkkal kezdődik, mert hát elmondjuk, hogy miért, ki csinálta, miért csinálta, mi a célja a programnak. Utána milyen utasítás, milyen utasítás, milyen utasítás, és akkor megvan a lerakójátékhoz egy szabályrendszer, két oldalas az egész, hogy akár egy 44 soros programot is kártyánként fel lehetett építeni, úgyhogy nézték a programot a gyerekek vagy felnőttek, de egymással megharcoltak, hogy ők rakhassák oda a kártyájukat. Így már memorizálták a program lerakójátéknál. A programolvasónál már sokkal speciálisabb szabályokkal programokat lehetett építeni, illetve ilyen programokat lehetett hozzá gyártani is. Ez volt az összetétele. Na most, erre jött az ötlet, hogy hát ezt meg kéne csinálni. Nem húzom az időt, hivatalos engedélyünk van róla a szerzőtől, aki már nem olyan jól lát, de jó egészségnek örvend, és azt sok sikert kívánt az Óbudai Egyetem rektor unoka, ha jól tudom, unoka húga az Óbudai Egyetem rektora informatikából, azzal együtt, meg a lányával együtt, és dr. Szibajer Imre azt mondta, hogy áldását adja rá, megkaptuk az igazgatói nőnek visszaküldött hivatalos engedélyt. Na most az ötlet, Balázs, következő. Itt vagy, Balázsom? Itt vagyok, persze. Lajos, többiek, vagyok. Agyaljatok együtt velünk. Mi azt találtuk ki? Hát igazából az ötlete, ez a része itt Attilától jött, hogy ezt tegyük bele, erről nem is hallottam. Az a része, hogy ez egy legyen benne francia kártya, mert akkor 200 féle francia kártyajáték. Legyen benne, én neten láttam ilyen tudós kártyát, a magyar tudósok, a magyar feltalálók, most itt azt említem, hogy igazából nekem már van egy kész prezentációm, ahol a magyar informatikai tudósok legalább 52 lapra elegendő, de ha nagyon utána nézek, akkor igazából a magyar találmányokkal együtt, amik ezt előkészítették, akár 104-re is futhat, vagy esetleg a külföldieket beveszem, és akkor csak informatika vonalon, akkor csak arról szólna az a rész, hogy ott van egy tudós, mondjuk Kempelennel kezdünk, és az a Tref 2, mert a leggyengébb lap is be, és a Tref 2-n Kempelennek a hangkiadó hangutánzója, meg a sakkozórobot, a Kempelen képe, Kempelen életrajzi adatai, ebben már előre haladottak vagyunk olyan szempontból, hogy az is ki van dolgozva, hogy mik fognak bekerülni. Ez egy, mint a régi autós játékaink, emlékeztek, hogy az autós kártyák, hogy a sebesség volt a minden, hogy KGST vagy nyugati, sebesség volt a döntő, stb. Úgy van, köpcenti, lóerő. Meg lóerő, fordulat. Lóerő, fogyasztás. Ilyesmi. Én nem játszottam, mert én akkor is már kis hülye tudós, szobatudós voltam, de most így utólag utána néztem. Na most a Kempelen a Tref 2, mert az a leggyengébb lap, és itt legalább 52 lapig, de valószínűleg mivel az eredeti kártyám is 104 lapig elvive, dr. Bacsárdi kvantumkommunikáció, dr. Tuza Zsolt,
matematikai gráfelmélet azért, hogy a rúterek a lehető legjobban tudjanak ő doktor Tuza, ugye nem, nincs itt az arca, hogy a rúterek a lehető legjobb gyorsabban tudják előkotorni nekünk az internetről az információt, 600-700 körüli Google patent bejegyzés. Na most mi kerül bele oda a játékba? Hány nyelvre, hát ezeket én találtam ki, és Attilával együtt lektorálgattuk egymást, hogy ez jó lesz-e így, és nagyon köszönöm erről az ötleteit, mert ugye úgy volt, hogy az, hogy hány nyelvű oldala van az illetőnek, az már valamit mond. Tehát ennyi ember vállalta, hogy lefordítja a weboldala, a Wikipedia oldalát. De az, hogy meg a Google Search Indexet, az én gondoltam az elején is, de az, hogy a Google patentet felhasználjuk, az Attilának az ötlete volt, de most az öregeknél nincs, de a fiatalabbaknál van ez Google Patent Number. Itt egyszer leszámoltam weboldalról, hogy ennyit találtam. Hány évesen volt az első találmánya, mikor volt az, ami alapján őt számon tartja a világ, mikor született, mikor halt meg, és még egy megjegyzés rovatban, még egy fontos, itt a Drawing Machine, hogy rajzológépet is csinált, számológép és printer, mechanikus ötvözettel jedlik. Tehát ez lenne az a része a kártyának, amelyik az autós kártya része, de közben mindenből lenne kettő a print parancshoz printerrel. Várjál, ezt is meg tudom mutatni, mert most már ezt is kidolgoztam, nem itt van. Benne van a vetítésben. Bocsi, akkor ezt már is mutatom a vetítésből, hogy itt ott lett volna mögötte prezentáció. Tehát lesznek párban olyan is, hogy a gyerek párkereső játék, illetve Fekete Péterezni tud vele. Ott van Fekete Péter, minden informatikához kötődő. Ezek az alap Python parancsok alapján fut majd a kártya lerakó. A lerakójáték meg a program olvasójáték is, de hát azok az emeltebb szintek. Ezeket a parancsokat a kártyán megtaláljuk majd. Egyrészt Pythonban, Jávában, C-ben, és a Hardi András révén lesz egy ezektől függetlenül egy legalább 30-40 parancskészletből álló kártyacsomag rész, amit kilől lehet választani, akkor viszont az SDK 2.0-as RISE, TELO, EDU utasítás készlete lesz, hogy az András már dolgozik a drónos missziókon, hogy azokat is ugyanúgy, a már említett módon ilyen lerakójátékként, külön táblával, hogy drónos tábla, lerakó táblával drónos missziókat is, hogy az illető kezében tartja a missziónak a leírását, és akkor a szabálykönyv játékszabály szerint próbálja megszerezni a kártya lerakást, ha nála van a megfelelő kártya, és persze, ha jól döntött, hogy oda az a kártya passzol. Hát ugye őt neki föl kell építeni egy drón programozó algoritmust. És akkor közben ugye ez az egész tartalmaz egy ilyen díszrészt is, hogy az összes tízes az Java, illetve nem, mert mi változtattunk ezen is, hogy ne legyen jogvita, tehát most Attilának köszönhetően már a mi sorrendünkben már másképp van, mert a Attilának köszönhetően át lett sorrendezve az Our Rank, az már úgy van, hogy a Magyarországon elhelyezkedési esélyeket, ugye a Python legjobb, de az azért került a végére, mert a Tref 2-től számol a Bridge, meg az mindenki, és igazából az ász a vége, mindig. Tehát a Python kód, különben a kód kidolgozását, egyrészt amit másolható volt az eredeti ilyen játékkártyákról, azt Brestianski Boginak köszönjük. Ami nem volt másolható, mert mi betettük Swiftet, R-t és Go-t, hogy eltérjünk az eredeti kártyacsomagtól, Attila ötletére, hogy ez nagyon fontos. Ezért azokat meg megköszönjük, mert azokat ő írta meg eleve, és végig az egészet lelektoráltuk, és a többit, mint látod, Attila Brestianski Bogi feltöltötte automatit, szépen átirogatta, tehát dolgozott rajta, ma igazoltan távol, meg is dicsértem érte. Tehát lényegében az a része, hogy ide belülre mi kerül, és ugye most más sorrendben leszünk, mint az eredeti kártyacsomag, tehát nálunk a például az összes tízes, az nálunk Swift lesz, az eredeti kártyacsomagban még Java volt, tehát nem lesz jogvédelmi vita se a dologról. És akkor mondom azt, hogy 200 kártyajáték,
200 féle pasziánszra, adunk is jelentőséget, hogy honnan lehet letölteni, PDF formátumba, ebook formátumba. Csinált Attila egy nagyszerű felajánlást a részünkre, hogyha ez az egészet összehozzuk, akkor ő ezt nemzetközi ISBN-nel elintézi, hogy a megjelenteti, korlátozott példányszámban rendelhető lesz az Amazonról. Úgyhogy ezt Attila, neked akkor ezt köszönjük, hogy egy ilyet javasoltál, hogy ez jelenjen meg. Hát nagyon szívesen. Ez hivatalosan megvásárolható, és az Amazon nyomtatja ki, és küldi el az illetőnek, aki szeretné. De akár szabad licenszerű szeretnénk, is tehát a díszkiadást az Amazonról, de azt akarjuk, és akkor a másik hír, hogy az Informatikai Számítástechnikusok Egyesületének vezetőnő asszonya, aki most már 80, hát 70 akárhány, 70 körüli a hölgyűlik, nagyon aktív, és ővel tegnap egy órás beszélgetés volt. Amint elkészültünk, ők a magyarországi terjesztésbe, megismertetésbe beszállnak ugyanis. És akkor Balázs, itt vagy-e? Meg igazából bárki más. Én igen. Balázs. Meg az infósok. Mert ugye Balázsnak akarom igazából mondani. Itt meg... vagyok, bocsi, csak közben telefonon hívtak, azt intézem. Mindjárt visszatérek. Akkor ezt egy kicsit későbbre teszem. Jelentkezz be, hogyha jössz, jó? Addig nem mondom, mert ugye akkor ne kelljen kétszer fölvenni videóra. Szóval az a lényeg akkor, hogy még mi van? Azt elfelejtettem mondani, hogy hátulról a kártyák megismerhetők, Rodolfónak köszönhetően. Ez azt jelenti, hogy a letölthető PDF-fájban kinyomtatható lesz otthon házilag úgy is, hogy a kártyacsomag hátulról megismerhető lesz majd, és megfelelő leírással, ez is módosítottam rajta. Tehát ez azt jelenti, hogy ha akarja az illető, akkor lényegében, ha úgy fogja, akkor át akkor a bal szélső kártyát takarni kell, mert annak akkor látszana a jobb felső sarka, de alapjában a többit már egymást takarja végül is, úgyhogy csak egy kártya az egész kezébe lévő pakliból, de onnantól kezdve 200 mentalista játékot, 200 féle pasziánszt, 200 féle kártyajátékot, 4 nyelven lerakójátékot, stb. Lehet vele játszani, és közben az egész ugye egy ilyen oktató jelleggel, még arra is emlékszik a gyerek, hogy a Trev2-n volt Kempelen farkas, de a PIK király volt a Bacsárdi László, a PIK az, és hogyha megjegyzi a sorrendet, azt azért nem árt hozzá, hogy a francia kártyában az a sorrendiség, hogy a Treff a leggyengébb, és a Treff2-től ászig megy a sor, utána Káró2-től ászig megy a sor, utána Kör2-től ászig megy a sor, majd utána Pik2-től ászig megy a sor, akkor lényegében az is benne lesz a fejében, hogy milyen sorrendiségben következtek időrendileg ezek a feltalálók és találmányaik. Tehát egyszerre tanít informatika történetet, és egyszerre tanít, és akkor nem tudom, Balázs, visszatértél-e, mert akkor azt szeretném akkor még megmutatni, típus algoritmusokat, ugyanis ez miről szól? Arról szól, hogy ebben nem raktuk bele típus algoritmusokat, de megkeresem akkor egy pillanat. Ha esetleg linket dobsz bele Attila a beszélgetésünkből. Elnézést, visszatértem. Típus. Balázs, itt van. Itt vagyok. Valami másik ablakon majd keresgélek. Na, akkor lényeg a következő. Igen, hallottam, köszönöm. Hogy a programolvasó játékot képzeld el. Ha itt van az az utasítás sor, ami alapvetően elegendő ahhoz, elégséges ahhoz, itt nem jól látszik az alja, de itt van egy olyan, hogy file open, file read, file write, értékadás, kalkuláció, a Python kártya mindent helyettesít, az Jolly-nak számít. Tulajdonképpen ez remark, function call, def-fel ugye definiálni eljárást. Lényegében ezzel az utasítás készlettel úgy nagyjából végig lehet programozni a 21 típus algoritmust. Tehát a cél igazából, ezen le is hidaltam, már beszéltem egynek már megmutattam a Gerencsér Gábor barátunknak. Lényegében a lerakó játék, amelynek a szabályát még egyszer így,
helyett osztás után a játékok a program sorszámának sorrendjében az utasítások helyén rakják le kártyáikat. Persze ennél sokkal hosszabb a játék szabály, ez csak egy kis pont. A játék megismerhető a programok szerkezetében, az utasítások szerkezetésével felkészítőket a programolvasás játékra. Megmutatom egyébként közelebbről a programolvasó játék szabályrendszerét. Itt közben azért mutatom, hogy itt volt a Dr. Szibajer unoka, valamilyen rokona, aki a rektor helyettes a informatikából. És akkor az a lényeg, hogy itt van a program lerakó játék szabályai. Tehát ugye A-tól K-ig játéktáblák, ebből lesz pitonos, és ebből majd tudunk csinálni jávást. De nekünk nem A-tól K-ig megy, hanem nagyjából M-ig, mert hát 21 típus algoritmus van. Buborékos rendezés, ilyen összefésülés, stb. Genecsér Gábor lehidalt, amikor azt mondta, hogy hú, mennyit kilóttunk a főiskolán, hogy megtanuljuk a típus algoritmusokat. Ugye, és hogy ezt fejlődik tartani. Most képzeld, igen, hogy, gyerek, én nézem. Hogy a gyerek a, mondjuk egy sima buborékos rendezést, vagy egy minimum kiválasztást, maga elé veszi, mint játékfüzetet, és utána az osztó megkeveri a kártyacsomagot, a játéklapon feltüntetett számú kártyát, megvan az, hogy 8-at, hogyha ketten játsszák, 6-ot, hogyha 3-an játsszák, mit tudom én, meg voltak a számok, hogy értelmes mennyiségű lap legyen a kezébe, és a többi pedig a deckbe, tehát húzni kelljen. És akkor utána a nyitó játékos, hogyha a kezdő lap nála van, nyilván ez, ugye úgy írjuk át a szabályzatot, és ugye jogot kaptunk rá, ugye mi csak implementáljuk az Blitzkre megírt könyvet igazából a többi nyelvre, de Pythonra dolgozzuk ki első körben mindenképp. Hogy egy remarkot érdemes, tehát akinél, hogyha a kezdőjátékosnak van remarkja, hogy elmondja, hogy az 3.8-as Python és miről szól a program, akkor ő teszi le az első kártyát. Ha nincs a kezében a nyitókártya, ugye itt a hashtag remark, akkor továbbot mond, dob egy lapot. Ja, leteszi, mert hogyan van, tegye a játéktárban 10-es játékos, utasítás szó helyére, ha nincs a kezében a továbbotnom, majd dobjon egy lapot. Ha kezdőjátékosnak nincs a megfelelő kártya kezében, akkor a következő játékos húz egy lapot, és átveszi a deckből. Ezt hogyan értelmezzük a deckből, és átveszi a kezdőjátékos szerepét, és akkor utána addig folytatódik, amíg a kezdőlap, ugye a hashtag remark lerakásra nem kerül. Következő játékos húzzon egy lapot, és a kezében, és ha a kezében van, a következő programsor utasítás szavát tartalmazó kártya, nekik ott van a leírás a buborékos rendezésre még a lerakó játéknál, mert majd lesz nehezebb olvasó játék, programolvasó játék is. Tehát ott van, hogy hogy kell buborékosan, de ott izgul rajta, és ezért rögzíti azt a nyavajás, nem most, hogy legyen minimum kiválasztás, mert egyszerű, minimum kiválasztás következő lépését. Akkor ugye megint azon harcolnak, hogy ki tudja letenni, kinél van a kártya, ha nincs, akkor addig akkor húzza majd. Igen. És addig ismétlik ezeket a lépéseket, ha a játékos kezéből elfogytak a lapok, és rákerül a sor, húzzon új lapot, a játékból nem szállhat ki. Az a játékos nyer, aki a befejező programsor utasítását tartalmazó kártyát letette. Ha a kártyacsomag elfogyna, hogy az osztó megkeveri a másik kártyacsomagot, mert két kártyacsomag van, és húzásra oda helyezi a decket. Ha az is elfogyna, mert itt voltak egész komplex objektumorientált basic-es játékok már benne, több részből állók, akkor megkeverheti a középre dobott lapokat is, és akkor a végén van egy pontértékelés, a Last Basic mindent helyettesíthet, és akkor utána a nyerő játékos mínusz 10 pontot ír, vagyis a pontjén levonunk 10 pontot, ugyanis a kézben maradt lapok büntetőnek számítanak. Két pont a kártya, ami nem szerepelt a kártyalapon, tehát nem volt a feladaton, és a kezében maradt, már nem dobtál a nyavajás. Öt pontot kap azért, ami szerepelt a kártyalapon, és el kellett volna dobnia, tehát le kellett volna szépen tennie, és 10 pont, hogyha nem használt ki egy gyászkártyát, és ott maradt a kezébe, és ugye mínusz 10 pontot kap a győzelemért, és a 4 játék után lehet győztes hirdetni. Na most a Dusza Árpád és a Kozma féle országos középiskolai verseny, az Informatika Számítástani Tanárok Egyesülete idáig már szeretné, hogyha nekünk videónk készülne, és őket bevonhatnák a rendezvénysorozatukba. Augusztusra legyünk kész az anyaggal, és ők novemberben lesz a járási és februárban az országos forduló, tehát az ISZE teljes válszélességgel mögött áll, és akkor még ott van egy sokkal bonyolultabb programolvasó játék, amit aki akar, majd áttanulmányoz,
hogy ott ugye például egy nagyon egyszerű másodfokú függvényértékű kiszámító program, de itt már az a poén, hogy az osztó még már a programkönyv szerint már kérdéseket is feltesz, és helyesen kell válaszolni. Tehát ez még összetettebb. Most abba gondolok, hogy A-tól M-21 típus algoritmus az nagyjából fedi a középiskolai emelt szintű érettségihez szükséges kicsit komplexebb tudást, mert hát nyilván az alapszinten egy cheat sheet szintjéig a Pythont ismerni kell, de alapjába véve a típusú algoritmusokra épülnek rá az emelt szintű érettségi programozási feladatai mindig ilyen rendezésre, minimum kiválasztásra és azokkal az értelmet. Erről küldtem linket. Igen, én már megnyitottam és jó Attila is, köszönjük. Attila már küldött is linket és én azt be is teszem, hogy a kis tök, aki betekintő jellegű az lássa, hogy miről van szó. Most ugye nekem ez megvan ám már, úgy ki is van dolgozva, meg össze is van rakosgatva, csak most nem készültem ezt. Tévedésből elfelejtettem, na hogyan mondjam, elővenni, előkészíteni. Itt köszönjük ezt a, hogy ezt használhattuk Kós Antalnak az Outlandis oldalról, nagyon sokat tanultam annól tőle. Azért, hogy ez jobban látható legyen, ez biztos, hogy megvan valahol. Én ezt most újra letöltöm, és így egyszerűbb akkor, hogy teljes képernyőbe betíthessek, azért ezért én ezt így egy F11-gel így rakom ki, mert így akkor láthatóbb lesz. És akkor itt ugye csak ez a számú, én összességében 21-ig futtattam, tehát ezt kibővítettem, ezek direkt Pythonra vannak kidolgozva, és akkor most azt tudjuk elképzelni, hogy ugye mi végignéztük Attilával, hogy egy remark, 3.8-ban írunk, Python 3.8-ban, ez a célja a programnak, és mert ez az általános leírás hülyeséget csináltam, elnézést, itt van a, ez melyik is, a keresési tétel, Python megvalósítása. Jó, tehát ugye 3.8-as Python, lista iterálható, indexelhető, módosítható, keresési tétel, ugye itt van egy értékadás, fork kártya, ugye visszatérve a vetítésnek az előbbi részére, ugye, hogy el tudjátok képzelni. Tehát itt először ugye azért megy a harc, hogy a remark kártyát kinél van, utána azért, ja itt van az utasítás készlet, hogy a remark kártya kinél van, utána az assignment kártyának a lerakásáért megy, hiszen azzal érdemes itt kezdeni, hogy akkor csinál egy hozzárendelést, egy változót, utána a for kártya, if kártya, break kártya, ugye itt is lényegében ez is egy assignment, break kártya, else kártya, assignment, és mi az, már számokat is kidolgoztuk, hogy melyikből mennyinek kell kb. Benne lenni egy pakliba, hogy elegendő legyen a száma egy típus algoritmus felépítéséhez, hogy ne úgy járjunk, hogy nincs elég kártya, mert túl sok print utasítás van az egészben. Jó? Na most akkor ezt képzeld el így, hogy ez így 21. Ilyen kis mini program lerakó játéka. De ugye ez a végtelenségig bővíthető lesz, mert az illető ír egy másikat, meg lesz egy mint a, ahogy itt volt, itt is volt az a tehát egy ilyen formanyomtatvány, amire lehet ugyanúgy beilleszteni, ugyanúgy ki lehet nyomtatni, és hogy nyomtatható formában, ugye hát akkor az is a kezekbe kerülhet, és az alapján újból lehet más játékot, ha megunták a 21 típusú algoritmust. És ez csak a Python vonal, utána még ez mehet Java-ban, C-ben, és még ugye Hardy András dolgozik a Cypher emelj magasságot, indulj el előre, nézz körül jobbra-balra, csinálj egy ötszöget a levegőben drón, aztán utána szállj le, közöld le, hogy mennyi maradt az akkumulátorból, és mennyi volt a repülési idő, és utána kapcsolj ki. És akkor ilyen missziókat drónra, és ugye nagyon ráharapott az isze, hogy ez milyen szuper, hogy még a drón is be van vonva. Tehát mi úgy érezzük, hogy ez, hogyha jól kidolgozzuk, akkor hát ide nekünk a Hundidak harmadik helyezést. Az is ebben is segíteni fog különben, hogy ha októberben lesz Hundidak magyarországi oktatási eszközvásár, akkor azon ez a csomag megjelenjen és pályázva legyen. Sok szeretettel meghívunk mindenkit az ISZE nevében, azt megpróbálom, hogy esetleg az ISZE szóra bejönne a
akkor úgy írom, hogy az ACE ISE, mert az előbb igen, gameset, tehát meg tudom mutatni úgy nagyjából, hogy mi ez az ISE téma. Bármi ötlet, ami közben valakibe felmerül a kártyacsomaggal kapcsolatban, hogy még mit lehetne beletenni, mert látjátok, elég mély a szellemisége a csomagnak abból a szempontból, hogy, hogy minden szintjén több rétegű, mint egy jó hagyma a Shrekből, mert ugye eleve még az is, hogy ahogy fölépül a treffeken belül növekvő időrendi sorrend, aztán ugye a károkon belül idősülés, a treff 2-től a pik ászig egy növekvő időrendi sorrendben fog majd informatika történetet adatokkal. Hogyan lehetne ezt még feldobni? Ötlet, meglátás. Kicsit a 3D-s irányba is próbáltuk kanyarintani a dolgot. Igen, a sztereografikára. Hogy itt sztereografikás lenne a rajta a végleges verzión a sztereolitográfiás a megjelölés. Én már úgy Word-be összeraktam a hátulját, a hátlapot, tehát lehet feltölteni, még nem teljes a design. Biztos, hogy nem fogok vele elindulni most már jövő héten a digitális téma héten, mert ez 3 hete pattant ki az agyamból igazából, és azért küldtem az elején a videóbeszélgetésnek ugye aztán most már biztos nem fogom tudni megtalálni a Messenger ablakot, hogy melyik volt, itt van, megtaláltam, ha már abból nyitottam a programozási tételeket, hogy én nekem ugye közben szét kellett szednem az egész, itt mindenhol beton volt. Azt föl kellett törni, ha egy 40 centi beton, azt ki kellett hordani, tehát itt hétvégén is ez fog menni egyébként, hogy újra betonozás, meg térkövezés, meg minden, úgyhogy egyszerűen aludni most meg már nem merek nem aludni, mert ugye a betegség magból volt, úgyhogy ennyire jutott, de még így is nagyon húzva volt a dolog, ha megnézzétek, hogy hány meg hány lapja van magának ennek a Google Slide-nak például, tehát ugye mire ez összejött, összeötleteltük egyszer éjfélig Attillával, hogy tényleg passzolnak-e a dolgok, összeállnak-e a dolgok. Próbajátékokat még azért majd végzünk, mielőtt kiadás. Ja, és azt ígértük, azt kérték, hogy áprilisban be akarjuk-e mutatni, én mondtam, hogy nem kívánjuk még bemutatni a duszás gyűlésen, hanem amikor teljesen kidolgozásra került, és kompletten készen van, és akkor szeretnénk egy a kész PDF, azt mondtuk, hogy ezen már nem változtunk, így szeretnénk elküldeni az Amazonnak is, akkor viszont vállalta az ISZE, hogy nagyon szívesen megnézhetjük mással is. Nem azért, mert mi Attillával, és itt Attillát mondom elsősorban, aki ugye hát ugye egy zseniális programfejlesztő, nem tudnánk, hanem mert több szemszögből lát. Tehát hát, ha még azt mondják, hogy te ezt még tegyétek bele, és mi azt mondjuk, hogy ez nem jutott az eszünkbe. Vagy itt van egy logikai bukfenc, ez majd elkedvetleníti a gyereket, hogy nem lesz hozzá kedve. Ugye ez csak a díszítmény lesz belül itt, amit látunk, tehát az lesz, hogy a megfelelő színű és rangú, tehát az összes kettes, bármilyen színű, az ugye a kettesnek a kóddal, csak ugye Hearts, Diamonds, Clubs, ugye ez csak azt jelenti, hogy a magának a nyelvnek az ízére, a cicományára, a külcsinyére rászokjon, ez csak arra lesz jó, meg ezáltal egy kicsit úgy tudni fogja, hogy mik a fontossági sorrendek. Elmagyarázva, hogy a Python a legelső, csak ugye azt nem rakhattuk legfelülre, mert akkor a ketteshez került volna, és alapján meg ugye azért azt az ászlok akartuk. Más a sorrend, igen. Hogy a Python kártya legyen maga egyébként a Jolly is egyébként. Ugye a Fekete Péter játékba például, vagy a hogy hívják játékba. A programozó játékba. Na most, hogyha bármi meglátás itt van előttetek, akkor a kártyacsomag külleme. Az iszés dolgot azt most akkor nem húzom vele az időt. Ha bármi felmerül, rakok ki megint linkeket ezt is, az előzőt is, az iszés beszélgetéstől is. Még azt, hogyha már oda van hívva, akkor megmutatom. Tehát akkor ez az ASP Basic Python Set. Tehát megkaptuk azt, hogy nagyon szívesen segítenek nekünk, és a kidolgozásban is sok örömet kívánnak, illetve a leánykája Zsolna Zita írta, ez pedig ugye, ezt írta Zsolna Zita, ezt meg ugye a Szébe Márta,
vele telefonon is beszéltem, mondták, hogy bármi van, szívesen segítünk. Az ISZÉ-ről ennyit, hogy az Informatikus Számítástudományok Egyesület az ugye retteltesen sok partnerrel, tehetségsegítő szervezettel, kiemelt weblapokkal versennyel rendelkezik. Én javaslok mindenkinek, hogy a 2000 forintos tagdíj ellenébe, hogyha még nem tag, már csak azért is, mert ugye mi kapunk majd Julikáéktól segítséget. Ő volt 97-ben, amikor kezdtem, akkor is már nagyon az informatika berkeim belül volt, és ők kezdték el akkor ezeket a vezetőoktatói rendszert, UKI-s képzésekhez képezte ki minket, akkor voltam pályakezdő, hát azóta van a kapcsolat, hát azóta eltelt sok-sok év, ugye konkrétan ugye 97, akkor 24, egy emberöltő. Tegnap volt egy órás beszélgetés vele, és hát egyelőre ennyi. Ide vinnék először a Duszára, aki gondolja 2000 forintért, hogy az ISZÉ-re fölmegy, akkor be tud lépni. Azért javasolt egyébként, én is most elfelejtettem, nem tudtok díjat küldeni idén, és itt van, hogy átutaltam nekik, mert ugye ők most egy csomó segítséget fognak adni, és nehogy az legyen, hogy az ilyen haveri alapon ment, hogy rendes tagként csinálta az a az informatika tanár, illetve ők pár tudatotagnak bárki szívesen látnak a soraiba, aki az informatikához köze van, és ezzel akar foglalkozni, akár csak úgyis, hogy hobbi szintjén, tehát ő hobbiból programozgat. Vagy mint úgy, hogy Lajos, hogy például mestersége címere, hogy egyfolytában mikrokontrollereket meg programozzon. Lajos, te mit szoktál programozni? Hogyha már itt van ez a videó, hangozzon el. Azt. De melyik típusokat? Vagy mi az, amit leggyakrabban? Hát, én picket szoktam programozni. Picket, ugye? Uh-huh. Mondd el azért a videóban, ebben is hangzom, mi az a pick. Hát ugye régebben volt nagy háború a pick meg a Atmel között, akik az AVR processzorokat gyártották. Most megoldódott a probléma, mert a PIC gyártója a mikrochip megvette az Atmelt is, úgyhogy... Nekünk azt mondd el, hogy mi a PIC, mert ezt, amikor majd megnézi, akkor nem tudja, hogy mi az a PIC. Mit jelent a PIC? Az egy... programozható interfész... Nem tudom. Lényegtelen, hogy éppen mi a neve. Mit? Az egy egyszerű kis chip, ami egy mekkora programot fogad be. Ő egy mikrokontroller, ugye a mikrokontroller abba különbözik a mikroprocesszortól, hogy a mikroprocesszor az tulajdonképpen csak a központi magja egy mikrokontrollernek. Tehát a mikrokontrollert ezt úgy kell elképzelni, mint egy IC-be beépített egész számítógép. Tehát perifériák vannak rajta, belső egységek, memória. Régen, mikor még kokomlista volt, 30 éve, akkor volt a 8048-as sorozat, ezek voltak a legelsők ilyen mikrokontrollerek, ezeket még úgy csinálták, hogy a belső memóriás rész az EEPROM-ból volt kiképezve. Tehát úgy nézett ki egy fejlesztés, hogy megírtad a programot, általában, hogyha nem lett jó, és akkor beleraktad az EEPROM égetőbe 10 perc, és akkor sikerült abban kitörülni. Meg, mert ugye ultraiból a fényjel, vagy ezzel-azzal. Hát nem az a baj, hanem az a baj, hogy 10 percet kellett minden egyes program fejlesztéskor várni. Na most, hogyha a kétféle lehetőség volt, nagyon profi voltál, és már nem követtél el hibákat, vagy nagyon sokáig tartott. Lyukkártyáknál most... világában meg két napot kellett várni, mire kijött, hogy az első, második sor hibás volt. Így van. Na most ugye, amikor elkezdték ezeket az EEPROM-okat fejleszteni, és kijött a flash memória, akkor döbbenetes változás állt be, mert ugye a flash memória az elektromosan törölhető. Tehát electronic erasable programable. Így van. Tehát most én éppen tegnap olyan 3 órát foglalkoztam vele, abban, hogy körülbelül 50-szer kellett volna kitörölni, azt megszorzott 10 perccel. Mert te a MOL-nál olyan műszereket javítasz, amieknek az életben tartásához ezekre van szükség. Hát igen, ez volt a múlt. Ja, MOL, de most már másik cégnél vagy, igen. Nem, de aztán 2008-ban úgy döntöttek, mikor kirúgtak,
az volt a meghatározásában, hogy úgy döntöttünk, hogy holnaptól nem romlanak el a műszerek, tehát műszerjavításra szint szükség. Nagyszerű mondom, erősen hasonlít a Hofinak a régi anekdótájára, ugye, hogy mennyit fiai jön a disznó. Jó, hát azóta, igen, aki helyetted van, az lehet, hogy kétszer annyit kért. Helyettem nincsen. Nem kell foglalkozni a műszerekkel. Ja, várjál, leszanálták a sok milliárdos műszerparkot. Ez így van. Ne kelljen a régi eszközöket, tehát modernizáltak, és már Arduino van mindenbe. Mikrokontrollerként. Nem, technológiai váltás volt, tehát régen vívős rendszerként működtek a telefonvonalak. Ugye ezt úgy kell elképzelni, mint egy vezetékes rádiót. Tehát voltak 4 kHz-enként csatornák, és akkor az mint egy rádióadás föl volt modulálva, csak vezetéken közvetítették, nem az éterbe. És ez a technológia, ez megszűnt. Most már digitális technikával megy minden, és az ehhez tartozó műszerpark is elevult. És a pikeket az ehhez tartozó műszerfal. Tehát én próbálom lefordítani, amit mondasz didaktikailag. Nem, a pikek azok, azok teljesen mások. Ezekben a műszerekben, amiket mondtam, még ez a 8048-as sorozat volt. Igen, de a pikek is már nem nagyon vannak a digitális eszközökben, kevésbé, nem? Vannak. Hát évi több milliárdot gyártanak belőle, úgyhogy valahol kell legyenek. És te mivel pakolod be, mert ezt nem értem én. Tehát, hogy? Te mi bepakolt tegnap 3 órát, hova került az a PIC, az a mikrokontroller? Most az lehetett volna Arduino Nano is, mindegy. Hova került az a mikrokontroller? Ma hogy hova került? Mi tegnap 3 órát programoztál. Ja, hát ez egy titkos fejlesztésem. Akkor nem mondjuk ki. Akkor mondj egy olyat, ami nem titkos, tegnap előtt, vagy De egy a lényeg, hogy ebben lesz egy 4 soros kijelző, tehát 4 sorban lesz 20 darab karakter, ez egy rendes szabványos kijelző, és 3 napja találtam a YouTube-on egy szenzációs videót, hogy csináltak ilyen 4 soros kijelzőből egyszerű órát, de úgy csinálták meg, hogy a 4 sorból csináltak egy karakternyit. Tehát tulajdonképpen felnagyították a karaktereket. Ja. És ez szenzációs ötletnek tartottam, csak a kivitelezés egy kicsit nem tetszett, mert ilyen lekerekített kis sarkokat alakítottak ki, és de csak ilyen fél karakter magasat. Én meg átalakítottam egy karakter magasságra, és akkor széjjel lepuszta még függőlegesen, tehát még nagyobb lett. Na, hogyha nem magadnak varázsolgatsz hobbiból, akkor ezt hova teszed? Mibe kerülnek ezek a... Bármibe lehet. Mondj, sorolj egy pár eszköztípust. Ez például ugyanolyan, mint amikor a gyerek játszott a Legóval. De várj, hogy a gyerek ott vannak a kis építőelemek, és hova ebből kerülnek, azt csinálsz, amit akarsz. Az utolsó 10 pik, amiket nem magadnak fejlesztem. Utolsó 10 pik. Hát például csináltam olyat, hogy vadriasztó. Az tulajdonképpen egy ilyen álvéletlen időközönként. Adott egy impulzus sorozatot, amit ki lehet hangszóróra edvesíteni. Miket vezérelnek meg még ilyenekkel, hogy a gyerek el tudja képzelni? Milyen nyelven tudod ezt? Az, hogy a gyerekek tudják, ugye, bár nem valósítottam meg, de meg lehetett volna, régebben javítottam kisgyerekeknek való ilyen akkumulátoros autók voltak, amiben tulajdonképpen csak egy ilyen 3 perces időzítő volt a lényege, és a legújabb verziókban már olyat is raktak, hogy a pedált, mikor nyomod, akkor mint az igazi autó, meg mint ahogy a gyerekek szokták az autót imitálni, hogy ugye megy szépen föl a hangmagasság, ahogy növekszik a fordulatszám. Motorhang. Motorhang, pontosan, és még sebességet is váltott. Tehát mikor elért egy szintet, akkor újból leesett a magassága, és elment a negyedikig, és ott meg úgy maradt. Parasz gyerekvakítás. Tehát szenzációs volt, ezt
úgy valósították meg, hogy volt benne egy multivibrátor, 4 szintérzékelő, ami egy kondenzátor töltődését változtatta, tehát volt benn vagy 30-40 alkatrész. Egy ilyen tenyérnyi panel volt az egész. Na most ezt egy mikrokontrollerrel, egy 8 lábúba alkatrész nélkül meg lehet csinálni. Mert van benn saját órajele, van benn számítási kapacitás, hogy miután mit vegyen, és egy kimeneten szépen adagolja. Vagy például, amit 2 éve találtam egy ausztrál elektronikai labba, zajgenerátor. És mit mondtak a zajgenerátorról? Elősegíti az álmatlanságba szenvedőknél az alvást. Fehér zaj. Fehér zaj. Lajosról tudni-e, hogy 66-os születésű, és hogyha kell, az orosz hacker oldalakról is leszedi a programokat, meg a dolgokat, és ő, én tudom, hogy ott azért ott Siófok környékén azokat a dolgokat, amit a Magyarországon más nem tudna megoldani, azt úgy hozzá szokták vinni, mert ő ugye az a nem villamos mérnök, mert egy pár fényében fölött áll kategóriájú általános műszerész 66-os születésével, meg a szállításával. Ugye, azért is általában a mérnökök szoktak ide járni, tehát... Hát igen, persze. És nem mondhatom nekik, hogy neked ezt kéne tudni. Igen, hogy a forrasztópálkát is meg kellett volna fogni 20 évvel ezelőtt is már. Figyeljetek, ha van ötletetek, én nem akarom végtelenségig húzni ezt a mai beszélgetést. Ha akarjátok, folytathatjuk is akár, de én szerintem már mindenkinek elment az idő rendesen. Ha van ötletek bármi a kártyajátékkal, főleg ennek a, kiadom majd ezt az ASBASIC és utódai leírást, főleg ennek azon részével, hogy a program olvasó és a program, nem a kártya lerakó és a program olvasó játékhoz hogyan lehetne még hozzányúlni, Fekete Péter az viszonylag egyértelmű, a lerakó játékhoz és az olvasó játékhoz hogyan lehetne hozzányúlni jó átolvasás után, illetve hogy milyen ötlete van a látott kártyaküllem alapján, még mit lehetne rátenni, hogy még több rétege legyen ennek a hagyománynak, ahogy a seregben mondták, azt szívesen veszük, örömmel veszük. Ha valaki akar munkát végezni, van lehetőség, mert bár ugye a Hardi András csinálja azt a vonalat, ahogy itt voltak az ötletadó tudóskártyák, meg tudóskártyák, de a drónos vonalat csinálja, de a tudóskártyát, az itt van, azt majd Bogival fogjuk most csinálni úgy, hogy én elkezdem most, már lehet, hogy a mai nappal nem, mert család is van, de ezeket még éjszakában meddig meg szoktam merni tudni. Van nekem ugye a már említett tudósos, feltalálásos vetítésem, abból én kiszedegetem a neveket, és utána segítséggel megpróbáljuk feltölteni ezt adatokkal a már említett hány Wikipedia nyelv, hány találatot ad róla a Google, hány találmánya volt, hány évesen az első, mikor volt a fő találmány, mikor született, mikor halt meg, és még egy találmánynak a... Illetve lehet, hogy a leírás részbe, ugye volt itt ilyen, hogy tudós kártya, hogy esetleg lehet, hogy itt egy ilyen felsorlás is lesz még egy pár másik fogalomnak. Egyébként ezen gondolkodtunk, Attila, ez most ez a része, ez szerintem mehetne angolul. Megmondom miért. Oké, hogy a program leírás, a játék leírása magyarul lesz, majd aztán lehet, hogy lesz egy angol verzió is. De ez magyarul-angolul mindenképpen legyen, de maguk a kártyákat szerintem totál felesleges lenne meghagyni magyar szövegűre, mert aki az informatikával foglalkozik, az azt a szintet, amit itt látsz, hogy le lesz írva, hogy Google Search Number, meg Wiki Translation Language Number, ugye lesz hozzá egy legendet segédlet. Azért ezt mindenki hozza, aki ezzel foglalkozik, ezzel tudmánnyal, vagy elvárja. Én örülnék neki, hogyha lenne egy olyan rétege is, hogy akkor még angolul is lehet... Hát nem, hát szerintem a kártyáknak a kialakítása angolul lesz. Az jó, én örülnék neki. A gyereket nagyon nem fogja nagyon zavarni, mert pikpak egy 4 éves is megtanulja, vagy legfeljebb teszünk egy ikont mellé az adott sorba. Mutatom, az előbb itt volt a FENESZ-ESZI tudós kártyák között, hogy nézett ki ez eredetibe. Autós kártya itt van, tehát így nézett ki az eredetie, F11, tehát ilyet találtam
Én nem sose játszottam ezek az úgynevezett fölültrumfoló Trump Cards játékokkal, de így nézett ki, és akkor ugye volt egy rövid leírás hozzá. Tehát valami ilyen jelleget kölcsönöz neki, neki persze csak itt a fél ezen a fél részen, hogy mondjuk a kép ezen a részen van nekünk, ezen a részen van az értékek, és utána pedig akkor egy kicsi kis leírásrovat, és utána van maga a kártyaküllem, lehet, hogy kisebbre veszünk egyébként a kártyaküllem kódot. Tehát akár a díszítmény kódot, a cicerét rajta. Jó, ha bármi ötletetek van bármivel a kapcsolatban, főleg a programosért. Szeretnék hozzászólni, na. És mi lenne, hogyha magába a leírásba ugye le lenne fordítva, tehát magába... Implementálva lesz, nem lefordítva, hanem implementálva lesz a Basicről Pythonra, csak Python. De nem azt mondom, az angol meg a magyar. Tehát a használati utasításba meg lehetne csinálni azt, hogy ugye így néz ki a kártya, mellette ennek a magyar fordítása, persze, és akkor a gyerek egyből meg tudja jegyezni, hogy mi micsoda angolul meg magyarul. Persze, ez segédlet. Egyébként létezik ilyen angolban, hogy a számítógépek, 8 bites számítógépek, tehát több ilyen kártyacsomag van. Itt ugye itt azt látjátok, hogy visszafelé megyek, mondjuk az igaz, hogy visszafelé adó, de a 12. játék az már ilyen komplex. Volt maga Basicbe is. Tehát lényegében egy komplett 10-es számrendszerből más számrendszerekbe történő átszámítást 16-os számrendszerig meg lehetett adni. És ugye akkor ezt ugye, ez már szinte objektumorientáltan. Nullás modul, 1-es modul, 2-es modul az átszámítás. Tehát a nullás a 10-es átszámítás 10-es számrendszerből, átszámítandó szám bevétele. Átszámítás maga a 2-es modul, és úgy gondolom volt egy 3-as modul kiíratás. Így van. 3-as modul kiíratás. És akkor a 13, ugye ez volt a 12-es játék. Tehát egész komoly volt ugye már a programolvasó része, és itt ugye még az be sincs, be van fotózva az egész könyv, meg nekem megjött ugye eredetibe, hogy ott még utána adott föl kérdéseket a játékmester a játékkal kapcsolatban. Tehát egész komoly szintekig el lesz ez vihető, egyelőre ennyi. Ha bármi ötletetek van, szívesen. Attila, ez most miért nem megy, mert meg akartam mutatni. Bocsánat, ez az én hibám, mert fejleszgetek mindig a honlapon, mert ilyen cache-elésekkel lehet gyorsítani rajta. Igazából a linkkel működnie kellene, hogyha... Nem, nézd meg. Itt nincs. Várjál, hogyha... pillanat, mindjárt mondom hozzá. Python card game, és nem működik, nem kattintható. Csak meg akartam mutatni igazgatónak, illetve az iszemvezető hát hölgyét. Most rekapcsolódok FTP-vel, pillanat. Ez olyan fura, jó. Volt, hogy nem. Hát oda megyünk be, hogy game, ugyanis és Python alulvonás card game, és index.html. Én kiléptem, fiú. Szia, üdvözlünk, puszilunk. Sziasztok! Hello! Várjál, adj egy 5 percet és visszarakom a linket, jó? Hagyj el az egészet. Jó, okay. Megcsinálom mindjárt. Jó. Csak azért, mert na most ugye ez volt másik még a dolog, hogy felvetette az ISZE vezetőnője, Dr. Bánhidi Sándorné Julika, akit mindenki imád és szeret, aki ismeri és Julikának hív, hogy ezt majd azért dolgozzuk ki online is. Mert az lenne a legjobb, ha valahogyan, de hát hogyan lehet, hogy a fenébe lehetne ezt implementálni? Max a Fekete Péter részét, azt el tudom itt képzelni. Én, laikus, aki nem gyakorló programozó, meg esetleg ez a keresd meg a párját kis másod, két éves, hogy hol látsz kétszer printer ikont. Ugye, tehát itt ugye arra gondolok, amikor ugye mondom, hogy mindenből van, minden utasításból lesz kettő ikonos kártya, olyan figurás kártya. Keresd meg a párját. De figyelj, Józsi, közben gondolkodom, hogy a ólónak a mechanizmusából nem lehetné ide betenni egy újabb játékformát. Tudod, mi a baj?
Be lehetne, csak én nem, én nem tanultam meg az unót, hogy a feleségem, gyerekem játsszák, én nem tudom, mire gondoltál? Mert népszerűek. És igazából az, hogy elindítasz egy kócsót mondjuk, ugye annak a párjait keresett folyamatosan, és lenne olyan kártya, amivel át lehet lépni egy másikra. Te mondtad, 21 ilyen programkód lehetne rajta, vagy kócsor. Na várjál, csak ötletek azóta is, egyfolytában, hogy amitől olyan... Vagyis hogyan? Szeretik a gyerekek a UNO-t egyértelmű. Ugyanúgy van a négy szín. Csak gondolkodom el, amióta hallgatlak benneteket. Van a te feladatod. Tessék megfogalmazni és megírni. Mert egy népszerű játék igazándiból, és tök jó, hogy fordulatok vannak benne. Alt print screen. Én ezt, ahogy van, most a Messenger-t, ha visszalelem, már küldöm is ki neked, privátba. Igazából nem, kiteszem a közösbe, hát hadd nézegessen mindenki. Kiteszem a közösbe. És gondolkodj rajta. És ez rád van bízva. A Hardi András, a Rise Tello Edu missziók, a tiéd az UNO szabályrendszerbe is alkalmazhatóság. Én ugye dolgozok a küllemén még. De egyébként tőlem, ha valaki akar, bármilyen modult átvállalhat, én átadom. Most Attilával azt beszéltük, hogy ennyi, mivel hogy én nekem annyi munkaórám van benne, és ugye ezért ő azt fölajánlotta nekem, hogy az ötlet tőlem pattant ki alap felkiáltással, hogy ezt úgy fogjuk megjelentetni, hogy Bárány Benkő, és a Brestjánszki Bogit még bele fogom tenni, hogy Brestjánszki, mert egyszerűen ő a Bogi volt az, aki a diákok közül, meg Hardi esetleg, tehát hogy egy ilyen névpáros alatt. Mert azért az egészet akarjuk még tovább vinni, folytatni, és a Bogi sokat hajlandó volt beledolgozni, Leányka, és mégis azért, és hogy hadd örüljen neki, hogy a Sümegi Könyvtárba szerző négyes is lehet rajta, de nyilván mindenkit, aki beledolgozik, azt szeretnénk szerepeltetni majd a Holofonon, hogy ebben a modulban, vagy itt ennek a fejlesztésben részt vett, és utána meg majd ki fogjuk adni public domain licencebe, vagy hogy hívják ezt, hogy non-profit módon bárki felhasználhatja, meg nyilván, ahogy mi is fejleszthet hozzá. Nekünk az a lényeg, hogy a kisfordulós logóval ismerje meg Magyarország, meg esetleg a világ. Kell belőle NFT-t. Kell belőle NFT-t csinálni. Az mi? Azt mondja rá, én közben megnyitom. NFT nincs meg? Nincs. Senkinek? NFT. Aha. Mert annyira jó és egyedi az ötlet, hogy ebből lehet az a kriptó egyik fajtája, a kriptovaluták egyik fajtája az NFT. Nem, ez ennek a kidolgozása is rád van bízva, bár non-profitra kaptuk meg a jogosítványt. Egyértelmű. Jó, akkor majd elmondom, legközelebb készülök egy kicsit azzal, hogy mi az pontosan az NFT. Én úgy gondolnám, megint a közel lehet hozni a gyerekekhez egy olyan területét a világnak, ami szintén informatika, és nagy Isten, aki ebben ügyes és van jó ötlete, mert ebben a kártyában nagyon jó ötlet van, akár még úgymond tőkésíthetésnek, ki bírom mondani. Jó, aztán majd küld nekünk pénzt belőle. De ez a lényeg az NFT-nek. Legalább lesz a fejlesztésre. Ha az utasítás sort, légy szíves, most ugye betettem középre. File open, file read, file write. Ugye most te is aktívan tanítasz Python-t. Ha találsz benne elvi hibát a típus algoritmusok kapcsán, hogy nem lesz megfeleltethető, akkor még módosíthatunk rajta, hiszen ez még kidolgozás alatt áll. Most én azon leszek, hogy az összes kép elkészüljön rajta a tudóssal, tehát a külcsíny meglegyen. Ugye nézd meg, én egy csomót killottam, mert ezeket én egyesével megrajzolgattam. Józsi, ki lesz a Fekete Péter? Az például még nincsen. Mi? Ki legyen? Tellerede? Nem, csak azért mondom, az egy fontos lap. Nem, ezzel még nem is gondolkodtam el, hogy azon lesz-e tudós egyáltalán, de hát kell. Szerint legyen. Mindenképp kell. Én azt mondanám. Jó, tehát... Javaslatom is van, de majd. Hát mondd be, hogyha már itt vagy. Igazából ki az, aki szinte relatív minden területen alkotott, megelőzve a korát sok-sok-sok évvel, a mai napig nem tudjuk még megfejteni a dolgait. Teslát akarjuk a Fekete Péter. Így van. És volt neki kötődő tudománya.
És ő neki van kötődés a Magyarországhoz, Hogy csak nem? mondjuk a Puskás Tivadar Távközlési Központ, vagy ezért beszélhetünk, hogy Hát ő meg hol a dolgozott. barátja, a legjobb barátja, majd hogy nem, hogy az élete barátja. Persze. Na, csak ötlet így, ahogy végignézegettem most, amiket beszéltél, én el tudnék képzelni egy ilyet, aki nem az, hogy fölötte volt a többinek, hanem inkább egy erjesztő embere volt a világ tudományának. Majdnem el bírom Figyeljetek, találni, mit valaki akarok. nálam jobban ért a kiadvány szerkesztéshez, mert én szívesen átadom neki magát a PDF formátumnak legalább azt a részét, hogy mert én most ezt Word-be kezdtem el, hogy itt majd ketté osztom, tehát én nagyon egyszerűen próbálkoztam, de itt ezt látom, hogy memóriailag sokat eszik neki, hogy az összes A Word nem létező jó. Word nem jó. Mert Nem itt jó. ezt mindenképpen majd le kell képeznem fényképpé, gyújtatni, hogy ez kisebb legyen, mert így most minden egyes elem az ugye egyesével, azért, hogy ugye úgy tűnjön, hogy nonfiguratív. Persze, egyértelmű. Holott a fenét a jobb felső sarok alapján meg tudom mondani, hogy ez egy tref 2, azért, mert hogy ha az az, mert megvan az, hogy Merre fordul az hogy első? merre fordul, a felső az a renk, a Igen. 13 renk, a Igen. belső meg a 4 szűrő. Aha. Tehát Simmel. ugye Rudolf alapján szabadon. Bár az sem, még abban sem vagyok biztos abban is, hogy van-e értelme ennek ezt rátenni, vagy úgy, hogy nem így van, hogy az illető, amikor megvásárolja, akkor legyen benne egy kártyacsomag, vagy érte, vagy értelemszerűen mindenki magának nyomtatja, vagy és akkor kinyomtathatja úgy is, hogy egy nonfiguratív, tényleg nonfiguratív jellegű hátlappal. Lehet úgy is egyébként, hogy az egyik hátlapnál is ugyanez van, csak nincs értelme a jobb felső saroknak. Tehát tényleg véletlenszerűen random van ott. És őt úgy van értelme, most jövök rá. És akkor az lesz a nagy poén, hogyha úgy a felületes szemlélő számára ugyanaz a kártyacsomag előkerül, csak ő nem tudja, hogy akkor már célzottan van a jobb felső sarokban ott az Nedves elem. József, ezt úgy hívják, hogy cinkelés. Igen, de én azért akartam, hogy ha gyerek egyszer ezt beszerzi, akkor az ő 200 féle még 100 féle játékot tud vele játszani. És ebből mekkora poén lehet, hogy már látom, hogy alakul az a gondolat a fejedben. Igen. Érzem, hogy Neumann Jánosra gondolsz. Szépen vagyunk. Jó, tehát ebből mennyi mindent ki lehet hozni, még egy VR játék kapcsán is, vagy bármi kapcsán, hogy egyszerűen, hogy rávezető kérdések, bármit, csak ugye ehhez is ötlet, hogy mire használjuk föl a hátulról megismerést, például. Igen. Tehát ezért kell a több szem többet lát, és ezt a iskolán belül akartam, mert nekem egyből fölajánlották rám, csak ezt nem mertem, nem merem, hogy dobjam be az iszébe most, ahogy van, aztán majd közösen ott az iszés Aha, tudós informatikus ők kollégát is. kidob. Mm. De én úgy voltam, hogy hát azért az a kezdet-kezdetén maradjon, azért a kisforis öreg diák, meg a Ez egy kisforis pont kid. nulla legalábbis. Igen, az 1.0 maradjon a mi kezünkbe, és ez Így van. fusson ki úgy, hogy egyetlen kikötésünk van, hogyha bevétel lesz, akkor juttassanak az alapítványnak, hogy legyen belőle megint eszközünk, és csak úgy lehet tovább kiadni, hogy az eredeti szerzők feltüntetésével, és a Kisfoda Gimnázium feltüntetésével. Mert én szerintem ebben van fantázia, ebbe a kártyacsomagba így. Jó lesz ez, gondolom, NFT-nek. Az a te dolgod lesz, írd le, csinálj róla a prezentációt. Jövő csütörtökön, amikor találkozunk, elő fogod nekünk adni, Jó. hogy ezt hogyan gondolod, jó? Addig én annyit ígérek, meg akkor a többiek is, hogy utána nézzünk az UNO szabályrendszerének, hogy értsünk hozzá, hogy... Igazából az a jó benne, hogy ugye a négy színed megvan, Igen? csak speciális tulajdonságú kártyák is kellenek benne. És azon gondolkodtam el, hogy amikor te most ugye elkezded, hogy egy programot leraksz, hogy a utasításai szerint rakod le a kártyát, mi van abban a pillanatban, hogyha mondjuk eljutsz addig, hogy print, és akkor valaki egy fordító lappal tovább viszi, hogy de itt akkor mit írjon ki? És egy új program indul el abból a pontból, mert megfordította a lapállást. Tehát berakott egy olyan kártyát, ami velő eldönthette, hogy jó, Na ez most várjál, mondjuk de egy... a lerakó játéknál a kezükben van, ott olvassák a programkódot. Tehát teljesen jó. Tehát ugyanez a UNO is, ha vele gondolsz. A lényeg az, hogy fogjon ki a kezedből. Na jó, hát Én fog. játszottam már UNO-t, és egyébként ide a tízes mellé oda lehet rakni az UNO jelet is, ha akarjátok. Akár. Meg van hely. Csak
Ez ötletem, hogy figyelem, hogy miket dolgoztatok, tényleg nagy munka, és gratulálok, és mellett ugrott be nekem, hogy hát a négy szín, Ezért meg a csináltuk, gyerekek mert mit én szeretnek. sejtettem, hogy valamivel még emeled az egésznek az értékét. Ha ez unóvá is módosítható, még jobb. És amit te mondasz, Szerintem ezek igen. szerint akkor elágaztatható lesz. És szerintem Így addig van. a jobban átlátja, amit te Mindegy mondasz, évben hogy ő hadd unóvá. szóljon. Pont lehet, hogy ez a kártya lesz az, ami elágaztat. Valamelyik ilyen feltételes, elágazásos kártya. Hát két kártyacsomag kell, mert látod írta, hogyha az egyik kártyacsomag Igen. elfogy, akkor ha négy Egyértelmű. játékos van, Kell akkor is, mert nehogy pedig... kifogjon a lap, mert a unónál is fölveszed a lerakottat, ha nem tudták kimenni. Ja, még És akkor, újra kevered, és ha újra. te itt vagy, nem baj, hogyha hosszabb, hát hogyha aki nézi, nézi. Azért azt megmutatom az Excel fájtban, hol vagyunk, itt van, hogy mi már a számokkal is számoltunk, hogy az itt az hour rankben van, nem ebben lesz, hanem a következő, a Rise Code, nem, mindjárt itt van, ez az az, hogy az eredeti AS Basic-be kettő AS Basic kártya volt. Mivel nem tudtunk egyértelmű megfeleltetést csinálni, ezért más, először elkezdtük, hogy egy megfeleltetés, de ez csak úgy meg lesz említve, lesz egy kis, de a rövidke fejezet Szibaja Imréről, meg az AS Basic-ről. De alapjában véve mi nyilván ettől el kellett, hogy térjünk. És ugye az a számoktól is. Mert azt mondtuk, hogy ha mi azt akarjuk, hogy működjön, akkor legalább négy ász, és akkor most ezt az oszlopot nézd, a zöldet. Igen. Hogy legalább négy ász kell bele. És azokat a számokat vizsgálgass. Tehát mi elkezdtünk agyalni rajta, néztük közben a típus algoritmusokat Attilával, ezért mondom, hogy Attila nélkül semmit nem, ötlet maradt volna, mert megmondom őszintén, jó ötlet maradt volna. Hogy melyikből legalább mennyi kell, hogy egy típus algoritmus lefusson, mert hogy for parancsból kell legalább 6 kártya egy pakliba, úgyhogy ez összesen ugye, nem ez már 104, ez már nem is jó, mert ez már a két paklira van leosztva, tehát egy pakliba csak a fele lesz. Egy pakliba csak 3 lesz. Még lehet, hogy ezen is emelnünk kell, ezeken a számokon, tehát például ezt az izét a... megküldöm neked privátba, ezt a Rise Code ügydal, ugye itt ide rajta összerakos nevű lapon, ezeket a számokat te is átgondolhatnád, mert ezt például belebuktázhatunk, hogy az olyan Igen. sorszám, hogy a 10-es lapból az kevés lesz az assignmentből, a 6, Igen. hogy a 3 egy pakliba. Tehát ezt igazából megmondom őszintén, ezt próbajátékkal lehet majd eldönteni. Persze, egyértelmű. Tehát ezt ugye, mi már egyébként vettünk föl videót a Hardi Andrással, mi már Fekete Pétereztünk vele próbajátékba, tehát egy opening videónk, meg egy Fekete Péteres játék videónk, már van, elmentem az Andráshoz, itt lakik Tapolcán. Na várjál, nem, bocsánat. Ja igen, ez így 104, mert ő ugye 60 kártya volt plusz a Fekete igen. Péter, így van. Meg ugye 104 kártya plusz a Fekete Péter. De még lehet, hogy ezek a számok, ez így nem is jók. Persze, ez menet közben jön. Ahogy te mondod, ez próba. Ezt próbálni kell, egyértelmű. Akkor viszont azt meg kell csinálni, hogy akkor kell nyomtatni egy próbakártyát, akár úgyis, hogy semmi más nincs rajta. Csak az alaputasítások. Hát ha megküldöd őket, én kinyomtatom majd. Jó, azt megköszönjük. És akkor azt de lehet, hogy akkor már olyan állapotban elküldöm, hogy próbajátékhoz hassunk, hogy csak ezek a mezők lesznek rajta itt. Tehát magától a parancsutasítások, meg mondjuk a típus algoritmusokat. A típus algoritmusokat az hogyan rendezzük sajtó alá, hogy az... Mert ez itt van. Hogy az rápakolható legyen. Tehát, igen, ezen töröm én is a fejem. Lényegében szerintem mégiscsak kell az a játékkártya, tehát az a kemény papíros 10-től 400-ig az a lerakó. Igen. Ugye? Ahhoz, igen, mindenki. Működjön. Viszont abból meg baj lehet, hogy nem a felső sor, hogy, hát nem, úgy is le lehet rakni, hogy a második sor látszódik majd. Igen. Vagy a harmadik. Csak akkor várjál, annóban az esetben, ha most csak Pitorra játszunk, egyelőre olyat nyomtatok, ami csak a Pitorra játszik, ott a mezőknek elég lesz, ha ilyen keskeny, mert csak ennyi kell, hogy kilátszódjon a kártyából. Ha valaki jávásnak akar, akkor majd nyomtat egy olyan lapot, ami ennyivel szélesebb, hogy a jávakór beleférjen, és a következőnél is a jávakór miatt beleférjen a ilyen szélesbe.
aki C-s, az még szélesebb lap lesz, és meg még szélesebb. De ezzel nem tudunk mit csinálni, ez így van. Mondjuk olyan szempontból jó, mert itt nem sok lépés van, itt 20 lépés lesz, max. Uh-huh. Nem lesz 44 igen. Mezőre szükség. És talán a C... De bocsánat, és hogyha az első lapot rakja följebb... Na várjál, gondolkodjunk együtt. Hát ugye most mi gondolkodunk itt? Hát... Mindjárt megkeresem a... Nem, az se segít sokat. Tehát mi ebbe gondolkodunk itt, ugye? Uh-huh. Nem fogja engedni szerintem Ctrl-C-vel kitenni paintbe. Nem, egyszerűbb, ha így van, és akkor itt van előttünk, tessék. Tehát ugye itt. Ugye uh-huh. Az, hogy a Python parancsok fölül és egymás alá pakolgatja, teljesen igen. Működni fog. És ugye közben olvassa, de szégyellem, hogy nem fotóztam be nektek, de meg tudom mutatni, hogy néz ki a füzet, mert az is ugye megvan a méghozzá, ha egy új lapot nyitok, egy pillanat, ez be van ez fotózva. A Python, ugye nekem van már 20 féle drive-om, mert oda töltögetem fel a videókat. Van a biológia minden ágához külön drive-om. Van botani, ökonomi, biotech, gintech, evol science, jó, de és akkor itt van ez a Pythonba került, vagy még a robotba került, mindjárt megnézem. Hoppa, az a robotba került, bocsánat, elnézést, rosszul emlékeztem, majd átlinkelem, és nem is osztottam át, mert telefonom úgy van váltva persze, hogy vagy robotot, vagy biology-t fotóz, két fiók van csak rajta, akkor bocsi a robotos. És akkor itt lesz ennek a fotói között, elnézést a közjátékért, albumok, és akkor itt van, hogy az basic mintalapok, a játékfüzet, na ez kell, ezt még nem láttad. Tehát így néz ki a hozzáadott, van egy könyv, uh-huh. Annak fönt van a linkje, azt oda tudom adni, a magának a könyvnek, uh-huh. De ez a füzet még nincs kilinkelve, ez majd egy ilyen linkgyűjteményt is akkor kibocsátunk hozzá, akkor elkezdem mutatni, tehát ugye így néz ki az első játéklap. Ha program lerakó játék, akkor kezében van, és akkor csak ugye a kártyákat keresi. Ugye a remark sort, az ott egy üres print utasítás lehet talán, hogy mindig elfelejtem, hogy ez volt valami jele annak ott, hogy ez mit jelentett, nem tudom már. Pedig olvastam, esküszöm, megvan, hogy valami rémlik, nekem is elég régen használtam, mert én is a immersive. Volt egy print utasítás, volt ez a számítós rész, stb. Na mindegy, ez volt a lerakójátékhoz. Nem, bocsi, ez a programolvasó játék, mert abból van 13 játék, bocsi, ez a programolvasó játék, és ezt kérdezi a játékmester. Ebből van 1-től 13-ig, nekünk az A-tól K-ig kell a lerakójátékhoz. Oké, akkor az a végén van. Egyébként volt ilyen része is, ezt csak úgy mutatom, hogy lefordították magyarra, hogy a kontra az kontnak kell ejteni, és a GoSub szába az meg így néz ki magyarul. Tehát ez 86-ig, azért Simple People English még nem volt annyira elterjedt, mint most. Jó, és akkor ez innen indult, hogy a 16. játéklap már egészen komplex volt. 15-16. Játéklap. Ezek a programolvasó játékokhoz kellettek a legmagasabb szinthez. És a kérdéseket már ti fogalmazzátok meg lehet még írni, és itt már kellett a 44 mező a kék kártyán. Már egész komoly, és innen indult a lerakójáték. Ugye, innen indult a lerakójáték, na most ezt a formátumot ugye füzetbe, egyszer csak át kell rakni füzetbe, így mindenki kap, le kell telefonon vagy. Úgy kell megcsinálni, hogy telefonon is lehessen olvasni. Ezzel nem kell nagyon játszani. Típus algoritmusokat kell átpakolni, és akkor azok itt, mint az árjátéklap, a legelső, legegyszerűbb típus algoritmus, és akkor mit tudom, M-ig megy, gondolom, mert a 21 típus algoritmus, azok úgy nagyjából megvannak, és akkor azoknak az utasításait pakolgatja, és azt mondtuk, hogy ide nem lesz gond, mert a... Na most aztán hol vagy? Az az ablak, ahol a... előbb a vetítés zajlott, ugye, erre megnézem, ja igen, tudom, megvan, nem ebben az ablakban zajlott. Itt van az basic és utódai, nem szabadott volna elmennem,
És akkor ide a pitonos, oké, az föl fog férni, mert az a tetején volt a kártyalapnak. De a jávásnál szélesebbnek kell lenni, az majd akkor lesz. Mondjuk az, valaki valamit elkezdett mondani, és én belefolytottam a szót, hogy mi van akkor, hogy csak az látszik. Azon gondolkozjuk, hogyha följebb, tehát ezeket az utasításokat följebb raknánk a lapon, hogy a legtetején... Hogy csak a felső sorba lenne, ugye? Kisebb betűvel. Az a baj, hogy túl hosszú az utasítás, és meg kellene nézni. És a két tudom, sorba menne az utasítás? Hát igen, vagy valahogy, tehát hogyha fölülre be lehetne valahogy kisebb betűvel, vagy két sorba, vagy valahogy akkor már... Figyeljetek, mi van akkor, hogyha nem hátlapja van, hanem piton megfordító nyálva, most mondtam valamit. Ja, értelek. De ez nem jó. Mert aki jó eső, az előbb-utóbb emlékszik majd, ha már pár... Tudod, melyik kártyát ja. Tehát én szerintem ezzel az egyetlen bajom. Ja, jogos. Hogy az onnantól kezdve tudja, melyik kártya. Most érted, igen, ha fogsz egy kártyacsomagot a kezedbe, és most ugye kiraktam ide F12-vel bármikor meg tudom nézni, ugye? Nem, F11-jel tudom megnézni a paintbe. Miért nem engedi a paint F11-ben megnézni? Eddig engedte, jó, oké, meg van, itt van, oké. Tehát itt most tudok lapozgatni. Csak azért gondolkodtam, hogy a kezedben van egy fölkevert kártyacsomag, hol volt itt olyan, itt van, akkor lényegében itt ő, Csórikám, igen, csak egyetlen lapot fog hátulról megismerni, ezt. Persze, így van. Tehát hogyha az illető fogja, ez csak annyi, hogyha tudják egymásról, hogy ez egy ismert kártya, akkor egyszerűen a másik kezével fogja azt a lapot. Vagy olyan lapot vesz oda, amit nem érdekes. Tehát ő, tehát, amitől szeretné is. Sőt, lehet vele igen játszani azzal, hogy most blöffele, hogy olyan lapot adod direkt oda, hogy ismert meg, és vedd el tőlem, mert nekem nem kell. Aha, igen. Tehát még lehet ez is haszna, tehát ez nem lesz probléma. Tehát úgyhogy szerintem nagyon belenyúl a játékmenetbe. Az, hogy a jobb felső sarok mintája alapján fölismerhető, mert szerintem nem. Csak izgalmasabbá teszi. Hát ezt a gyerek simán, ha akarja, átakarja a másik kézzel. Vagy egy csiptetővel, vagy nem tudom, adunk, hogy fog egy... Jó, erre mondtam neked a legelején is, hogy jó kis ilyen hamis kártyás filmekben úgy szokták a kártyát megpiszkálni, hogy a hátsó rajzolatban rajzolnak bele valamit, és akkor egy szemüveggel jobban látszik, mi van ott. Persze, tudom, mert amikor a kártyabarlangban, hogy föláll a profi, és azt mondja, hogy 5 ászom van, már megunta az egész játékot. És akkor a kezdő azt mondja, hogy 5 ász, és ilyenkor kinyer, aki előbb lő. Igen. megunta a lassú kizsebelést. Jó, na most ugye akkor A-tól M-ig a típus algoritmusok, és a felső sorában, ugye akkor ott van a... Na most ugye itt vagyunk, hogy akkor visszamegyek oda. Igen. Beleszólhatok? Hát na, azért vagy itt. Ha ez itt 4 sorban... Az a felsorolt lap, az azt jelenti, hogy akkor a legtetején van egy sor, és akkor így egymásra rakod a kártyákat, és akkor... A lerakó játéknál itt úgy, az, hogy lemárkkal kezdődik. Így van, és így lakod ezt a programot. Mi van akkor, hogyha nem áll a kártya, hanem fekszik? Akkor több helyünk van, és akkor el lehetne osztani nem lehet a négy nyelvre. Tehát nem lehet ugye a szabályosság kártyát. De azon gondolkodtam, hogy ez az egész itt lejjebb jön. Akkor abban a pillanatban egy kicsit a felső sort felszabadítom. Akkor már elférne az is kisebb betűvel, hogy meg nem kell nekünk ilyen csicsába raknunk. Most azért csináltunk, mert mi még azért is dolgoztunk Attilával, hogy a Python színével, a Java színével, a C színével, tehát amivel a logózása van, meg a Rice Tello Edu színével, de nem muszáj akkor becsicsáznunk. Ariel Nero-ba, felső sor, bold, Ariel Nero, bold. Python utasítás, a jávások között van hosszabb, ott eléggé kotyogós a jáva. Jáva utasítás, C-s utasítás, és akkor a betűtípus, hogy a felső sorba fölférjen. És abban a pillanatban ügy felgöngyölítve, mert ez egy kártya szélességű lesz. És akkor mind a négy látszik. Hát akkor úgy kell csinálni, hogy a háttérszínbe. Nekünk nem kell ugye azzal játszani, hogy megszámozva a sorokat, mert ugye nem kell számoznunk, ugye? Ugye nem kell számoznunk, hát az már nem basic. Tehát nem kell számoznunk. Nem kell, sőt, igen. Úgyis, mert
Igen, tehát hogy nem kell megszámozni, mert az azért voltak tízesével, hogy régebben végköz persze, hogy be lehet a közéje szúrni. De ugye itt ugye arról van szó, hogy itt már lehet teljes lapsz, ez ugye A3-os méretű ez a lap. Tehát hogyha én kapcsolok egy kamerát, hát várj, ez is az A4, így van. A4-es alap, nem kapcsolok ilyet a kamerát, nem érdemes, csak ezért, hogy megmutassam a kezembe, megvillagtassam, mert ott látjátok. Egy A4-es kartonlap, ez volt a hátulja, erre volt ráfóliázva a körül a fröccsöntött fóliaszegélyekkel a tartó, amiben benne volt a két kártyacsomag, meg ez a játékfüzet, meg a négy játékfüzet, meg a játékkönyv. A játékfüzet ezzel a tartalommal, amit itt látsz, A-tól K-ig játéklapok. Illetve előtte pedig ugye az 1-től 15-ig a program olvasójátékhoz a komolyabb. Itt még az elején, itt még voltak kérdések, nézd meg, hogy ilyen gyorsan szerint, ja, csak reprezentatív mintavételt raktam, nem az összeset raktam bele, csak az első hármat. Nézd meg, ezeket kérdezi a játékmester. Tehát még az is bele van vonva a programolvasó játékba, hogy még kérdésre is válaszolni. Kettős pontnak mi a szerepe a programokban? A századik sorban AB változó helyett alkalmazható lenne az A1 változó is, és így tovább. Tehát, hogy érti-e? És nagyon jó kis szabálygyűjtemény van. A szabálygyűjtemény a szabályozás átdolgozását, most, hogy így előttetek lesz, én annyit fogok kirakni a közösbe, hogy most, hogy néz ki a kártya, ez a kép, hogy ezek az utasítások néznek ki rajta ki. És akkor ki fogom rakni, most már tényleg befotózom, a teljes játékfüzetet, mert a könyv az online elérhető. Tehát ott van azt megtaláltuk valami ász oldalon, tehát az egy borzasztó egyszerűen most is meg tudom mutatni, hogy valahol valami, nem tudom, milyen virágnév volt benne. Itt van Muskátli. pcvilagmuskatli.hu. Itt a könyv. Az elejétől a végéig. pcvilagmuskatli.hu. Itt volt, hogy melyikből mennyi van, és készítette Dr. Szilvaer 85-be. Hiroshima 45, Csernobil 86, hát ugye ez egy ilyen előtte volt, és Windows 95. Tehát ez egy ilyen megelőzte a világ nagyobb katasztrófáit. Egyikét. Tehát itt olvasható, innen ugye mind reprezentatív mindavétel, ezt mindjárt kirakom. Na most ugye a szabály az nehéz. Tehát abba segítsetek, hogy hogyan legyenek ezek a szabályok úgy. Rakok ki majd akkor, ez volt a könyv linkje. Én befotózom most az elejétől a végéig a füzetet, és akkor mindent megcsinálok egy szkenést, az összes kártya egyben, de hát az eredeti kártya nekünk nem számít igazából, mert ugye, így van. Mert mi ezt ugye módosítottuk, megújítottuk. Jó. Valahol itt a 80. környékén van egyébként. Igen. Bocsánat, csak hogy ugye most már újra él a link a honlapon. Ja? Egyrészt másrészt, hogy a textúra. Hogy a textúráját, hogyha én nem tudtam, hogy ezt mutogatni akarod, mert összehangolhattunk volna, hogy ami fönn van textúra, az nem mint kártyalap, kép, az nagyon kezdetleges állapotban való, hogy akarod-e, hogy rakjuk fel ezt a Nyuma Jánosos példalapot, vagy ne lőjük le a poénokat, hanem tehát, hogy mit szeretnél, hogy befrissítsem erre az újra, a lapokat a online-ba, vagy nem? Mert ugye az most jelenleg mindenki számára hozzáférhető, tehát aki hát tudja... Hát nincsenek meg a lapok. Hát még nincsenek. Hogy ezt a mintalapot, hogyha akarod mutogatni, hogy online-ba... Mert még ugye ez nem is így fog kinézni itt ez a rész, ez még... Azért kérdezem. Az a baj, hogy legyen? Most a hétvégén na? Nekem furnom, faragnom kell, meg betonoznom. Jó. Akkor marad az a eredet. Hogy nem volt a határ, mert ezt holnap föl kellett volna adni ahhoz, hogy ebből jövő héten a digitális térvajétel feladat legyen. Erre ez el kell ismernünk, hogy eddig az agyalásos része is nagyon sok időt elvett tőlünk.
amíg összeagyalgattuk, hogy mit érdemes betenni és mit nem. Úgyhogy innentől kezdve az augusztus, meg még jó messze van, amikor legközelebb ez megméretkezik. Tehát, hogy ami, és milyen sebességgel halad, hát tessék, 3 hét alatt hova ért el a nullából, a semmiből, az ötletből. Úgyhogy ezt még azért kidolgozásra kerül, mert biztos lesz azért majd a hétvégén is egy 4 óra, amikor azt mondják, hogy most egy kicsit pihenjél. És akkor én akkor ezen dolgozgatok itt a belsén is. Bár mondom, én nagyon szívesen átadom különben, ha valaki úgy érzi, hogy kiadvány szerkesztő vénája van, ezt a kialakítási hercehúrcát. Ha úgy érzi, hogy neki van jobb kiadvány szerkesztő, vagy hogy mit, mivel, mert én ezt most az a tervem nekem, hogy ezt itt képként fogom berakni, egyelőre, csak mintaként, és aztán nagyjából azért, hogy a memória elbírja egy ilyen két lapon, tehát ilyen 6 lapos egységekben fogom elkészíteni egy-egy Word dokumentumba, de akkor már úgy, hogy a TREF 2-től a TREF ezek szerint 8-ig megy, számosság szabálya szerint, és az ki lesz akkor javítva, és akkor már a megfelelő végződése lesz, de akkor az már képként megy bele, hogy ne egyen annyi memóriát, és hogyha, akkor lehet, hogy fölfér egyetlen pakli egy Word-be, úgyhogy nem akad ki, és PDF-et tud belle gyártani. Egyelőre ez a terv. Figyelj, Józsi, publisher-be. Ja, igen, csak simán. Nem vagyok olyan gyakorlott, de simán publisher-t töltjük. Abba kell kiszerkeszteni. Tehát ha mit csináljuk, akkor én azt javaslom, publisher. Ja, valamikor használtam, még csak azt hiszem, az 2000-ben volt. Jó, letöltöm, és akkor átállok arra. Én azt javasolnám, mert ott energiát spórolsz, mert nagyon gyorsan ajánlja ő föl, hogy hogy rakott fel őket, meg helyet, meg egyebek. Én azt javasolnám mindenképp a publisher. Egy dizájn csináltál már. Igen. Itt a ez már a fix kódunk. Így néz látom. Ki. Labzok, diamondzok, hearts-ok, látom. Így néz ki. Figyeltem. És ugye, az értékek. Rájött, muszáj egyértelműnek lenni, mert nehéz utána számolgatni. És hogy 2 óránál van a 2-es, 3 óránál a 3-os, tehát egyértelmű. A helyén. Nem ahol a helye van. Látod, hogy mit akarunk kihozni. Megoszthatjuk úgy, hogy Józsi hoz létre azért a tartalmat. A képsort, meg a tartalmat. Dolgot, meg a tartalmat. Tartalmat. Ez már ugye ki van dolgozva ez a rész. Ezt a tartalmat hozzuk létre, és utána én megvállalom a publicit, tehát a PDF alakítást. Hát, nézd, lesz egy kis időm, akkor valamit ötletelek rajta. Augusztusig. Most már nem sietünk vele, mert mondtam, hogy akkor legközelebbi az, hogy augusztusban benyújthatjuk az ISZE számára a kész az egészet. Tessék, itt van, logóstól, mindenestől, és akkor, de akkor már úgy, hogy valahol, már ha úgy érezzük, hogy próbajátékok is voltak, hogy akkor már legyen nyoma annak, hogy ez valahogy, azzal Attila nagyjából le is védtük, hogyha az Amazonon megjelent, meg ISBN-je van, nem? Hát a könyvet igen, tehát hogy ami a könyv tartalma, ami benne van, hogyha belerakjuk a kártyákat is, akkor a kártyák is... Igen, tehát akkor onnantól a miénk. Azoknak... Igen, bocsáss meg, mondd. Azoknak... Nem csak, hogy azok ki, akiket felsorolunk ott névnek, hogy kik készítették, úgy megmarad az utókornak, hogy... és ISBN számmal megy minden, úgyhogy az elvileg akkor le van védve. Ez ugye hülyeség, hogy azért raktam meg, igaz? Mutatom. The Expanse-nek a betűtípusát nem jól olvasható, mi csak ide gondoltam, hogy egy kis fő. Ezzel játszani kell, Józsi. Mi? Igazából ezt ki lehet találni, hogy mi a jó betűtípus, ez kijön a végére. Jó, a szövege legyen meg, azt a többit összehozzuk. Mert ez az Expanse sorozatnak a betűtípus. Uh-huh. Látom. De egy jó kis film, és pont ezzel gondolkodtam, hogy na mindegyben elmondom, milyen javaslatom van még, de jövő csütörtökön csak. Pont az Expanse miatt. Várjál, és akkor még az, hogy a jogvédelem miatt nem tudjuk, hogy Rodolfónak vannak-e jogörökösei. Ez egy Rodolfo kártya hátulja, amit látsz. Lehet, hogy ettől is el kéne, tehát ebből csak ötletet meríteni, és nem így csinálni. Mert így most mondhatnánk az, hogy főhajtás Rodolfónak, ha örülnek az örökösök. De nem biztos. De mi van, ha nem? Jó, de figyelj, Józsi, ezt ki tudjuk alakítani, tehát én pont ebben nem akadnék el most. Hogy működjön a kártya, és a dizájnot utána összerakjuk. Jó.
Akkor az én feladatul veszem akkor azt, hogy ma nekilátok, amennyi időm lesz még éjszakába, hogy az Excel rész, ugye, ahol volt, nem ott, most már nem keresem vissza, mert annyi ablakot nyitottam, hogy már egyszerűen nem talál, nem fogom visszatalálni. De az a lényege, hogy a tudós sor meglegyen, a tudós adatok fel legyenek töltve, az EduGames-be, de most már működik a link, megmutatom a linket. De várjál, hogy... Közben Józsi, figyelj! Én megcsináltam, ott van a click to start a Python card game. Na itt van az oldala Attilának. Te itt én el is tudom tüntetni? Aha. Ide nézd, mit csináltam. Az első mozdulattal kinyírtam a kártyáidat. Frissítésre visszajön, mi? Ja. Igen, ez csak egy ilyen azért, hogy grafikai, tehát a grafika nem akadály. Lehet, hogy ők cserélni a textúrát, tudunk ilyen helyeket kirakni a boardra, hogy mármint, hogy ilyen decknek mondjuk egy helyet. Ebből lenne ötletem. Más, Balázs, a múltkor nekem az Attila megpróbálta egyszerűen elmondani az aznapi munkanapját. 5 percen keresztül beszélt úgy, hogy semmit nem értettem. Na, viszont ebből a grafikából volna egy ötletem az előbbi problémára. Ugye ezek a kártyák fordíthatók. Itt nem is látszik print alulról, fölülről. Mi van, hogyha úgy osztjuk fel a tartalmi oldalt, hogy az egyik két nyelv fölül, két nyelv alul, ha elfordítod. És akkor nem lesz ott hogy hívják? Így van. Ez azt mondjátok, hogy nem olyan lényeges eleme a játék. Nem, várj, jó ez így, Józsi. Csak lehet, hogy két felé venném a kártyát, most csak ötletelek. Igazad így van. És ezt a szöveget, az alsó felét... A lerakásnál rohadt bizony, minden. Jó, Józsi. Megvettem. Az alsó felét elfordíthatod 180 fokkal, és akkor ha akarod nézni a magyar tudósban fölfelé, ha a programot akarod nézni, elfordítod, az van fölfelé. De nem kell. Hát jó ötlet, igen. Itt lejjebb veszem az adat, kevesebb helyet adok itt az autós kártya részben. Egyértelmű. És itt fölül, itt elfér a print utasítás, meg a Java. Itt alul, meg innen olvasom a C-s utasítás, igen, meg a streamon. Ennyi, megvettük. Csak figyelj, Józsi! Már most a tíz köröd, tehát a szíved is fordítva van. Mi van, hogyha ez az egész programsor is elfordul, és amikor be akarod nézni, csak elfordítod a kártyát? Ja, ezt itt elfordítod. Érted? Félbe elvágom. Úgy van, félbe elvágom. Tehát a Neumann van fölül a felső raklusba, két, mondjuk a Python meg a Java, és elfordítod, ott meg akkor ott a kód és a másik kettő. Ja, és csak egyébként meg úgy lenne értelmem, hogy itt fölül akkor lenne a Python meg a Steam, így van, ami a játék. Akár egymás ugye, mellett, így van. Bónus, és itt pedig így akkor az embereknek fejjel lefelé. Így tudod, van. Mi a bajom? Az a bajom, hogy a fejjel lefeléséggel, hogyha így van a kezébe, akkor automatikusan, igen, amíg unatkozik meg vár, mert gyors eszű, addig ezt is böngészi, és egy bizonyos szint után esetleg ez is érdekelni kezdi, és valami lehet, ez csak ötlet volt, Józsi, a tízes miatt, hogy ott fejjel lefelé, de nem, hogy a francia kártya így áll, attól még az utasítás itt lehet fejjel lefelé, az nem baj, mert ugye az csak abban az esetben kell, hogyha lerakó vagy olvasó játék van. Így van. Így van. Az utasítás itt tőlem mehet lejjel lefelé, de én azt a részt itt hagyom. Tehát két utasítás fönt, és ide jönne, igen, a játékosabb, a Pythonos, meg a Streamonos. Uh-huh. Mert a Python, mert így a Streamont azt szeretnénk, hogyha 5 évesen már uh-huh. Drónmissziókat játszana vele, pakolgatna le vele. Uh-huh. Utána Pythonnal folytatna, mert Pythonban is most már ugye mondtam neked, hogy tudom, decemberben volt az, amikor december végével, hogy azt mondtam, hogy jó, leteszem a drónt, mert amit el akartam érni, hogy uh-huh. Linux meg Windows alatt, CodeBlocks, DroneBlocks, Sketch, Python, meg ez az SDK uh-huh. 2.0, amit akarok, azt be tudok vele demonstrálni, ennél följebb most egyelőre nem megyek vele, és akkor uh-huh. alakítom a drónozást. Na most ugye, de az azt jelenti, hogy azért annyira már belelátunk, hogy bele tudunk fejleszteni, meg hát Hardy csinál hozzá legalább egy 10, hogy hívják ott, ilyen missziót. Uh-huh. A streamon utasításokkal. Igen. Ez is itt volt az Excelben, hogy csak ugye most mindjárt visszakeresem, hogy hol volt az Excel file, hogy mik voltak azok a streamon utasítások. Csak ugye vissza kéne keresni, de magát
Fene eszi a kezemet. Szerintem itt az F11 miatt, de az Excel-t nem látom egyszerűen, hogy hova tettem. Na mindegy, újra nyitom, semmi baj. Újra nyitom, az jönni fog az Ace, Python, igen innen. Csak azt tudom, hogy az utasítások, az se egyébként egy nagy passzisdasz. Ja, ez itt az F11 miatt, emiatt nem engedi, hogy teljes mértékben látszódjon. Majd akkor ezt kikapcsolom, ezt a csúnyosságot innét. Hol van a Paint miatt killódik velem, hol a Paint ikon? Itt. De ez nem az. Na mindegy, nem játszok vele. Hol van? Itt van ez. És akkor a... Oké, nem érdekes. És akkor azért mutatom, hogy hol van a streamon utasítások. Rise code. Na, tehát ez egy érdekes dolog. Ugye, tehát itt van. A commandal átveszem a shell. Tehát onnantól kezdve parancsorba írhatok. Vagy küldhetek neki egy batch file-t. Takeoff-val felszáll. Appal még nem magasságot emelhetek, menj XYZ tér koordinátára, ilyen sebességgel, menj lefelé, menj előre, ugorjál XYZ tér koordinátára, ilyen sebességgel, majd fordulj el ennyi szöggel, és mindezt egy út, hogy nem tudom, te ismerd ezt az edút, hogy van ezek a mission pedek, ezek a színes foltokból álló mission pedek, ez előtted van-e, hogy mit jelent? Nincs előtted? Nincs, nem használtam. Akkor mutatom. Ugye abnyiban új ez az új Telo Edu, ezért forradalmasította, hogy ezt lehet például rajban is, mert ő ezeket a pöttyöket olyan másfél méter távolságból, meg olyan két méteres magasságból egy elég nagy távolságról azonosítani tudja. Tehát az, hogy neked itt egy kettes van, az egy dolog, de ő tudja, hogy ő neki ez a fölfelé az alapján, ezt figyeli a kis rakétát, illetve ez neked van az ember számára, hogy tud. Ez a Mission Pad Identifier 1, amit ő megkapott a kódban, ott elfordul 90 fokkal, ha úgy kérem, vagy 60 fokkal, amennyit kérek, és ő elindul abba, tehát úgy csinálja ez az utasítás, hogy ugorj el az XYZ koordináta helyszínre, és ott keresd, A Mission Pad 1-ről indul, tehát azonosítja magát, hogy onnan indulsz, és az XYZ térkoordináta helyen keresd a Mission Pad 2-t, majd onnan fordulj ennyi szöggel, nem, szerintem úgy van, hogy ide megy, fölötte fordul, és utána meg ezt keresi, innen indul, és ide megy, és utána tesz egy fordulatot, és utána megint mondhatjuk a következő jump utasítást. De közben ő, az azért nagyon jó, mert ugye ez az XYZ az nem tökéletesen működik. Mert ez ugye széltől függ, minden mástól igen, függ. Igen. De viszont ő utána a Mission Pedek ismeretében, ő ezen módosít, tehát ő egy picit, oda le, hogyha a szél elvinni, akkor is fölé áll, a koordinát. Végzi el a fordulást. Azért, mert ő neki nem csak a térkoordináta segíti, de alapjában véve a Mission Pad számít. Ebből egyébként nekem már vannak másolatom is, hogy már nem 4 van, hanem 8. Színesbe kinyomtattam, egy pártolunk. Úgyhogy én már 8-al próbálgattam ilyen missziókat neki. Ez csak az új, az Edu tudja, a sima DJI Telo nem tudta, mert nem volt benne ez a mesterséges intelligenciás grafikus processzor, hogy a képfeldolgozást meg tudja csinálni. Egyébként viszont tud egy másik fajtát is, amit már lehet letölteni a GitHubról, hogy valami olyan, olyan, mint a QR kód, csak a QR kódnak egy rokona. Nem tudom, hogy hívják. De a QR kódhoz hasonló, csak egy másik variant, ugye, változata, de az szabad licenszű, és már láttam arra a megoldást, hogy nem QR kód, hanem mit tudom én milyen kód, ez az, itt van, tessék. Ez a ilyen Hasbro akármi burstep, tehát ilyesmi jellegű, de ebbe már ugye ezt is fölismeri. Tehát láttam már rá megoldást, hogy nem QR kódot ismer, hanem ezt. És az azt jelenti, hogy onnantól kezdve, ugye eddig meg volt kötve a kezed, mert összesen ebből a kártyából, ebből a Mission Pad kártyából 8 darab volt. 4 lap, és a mindkét oldalon feladatban. Tehát magyarán 8 helyszínt tudtál megadni. Viszont ebben a pillanatban végtelenné változott a helyszín megadás.
mert annyiféle mintázat van. Ezt is használják valamire, nem tudom, hogy mire használják ezt a, ezt a kódrendszert, de, de ezt, ezzel a kódrendszerrel láttam, hogy fönt, hogy, hogy már így is lehet vele szórakozni, játszani. Ezek szerint Beyblade-nek hívják. Jó, tehát van benne fantázia, és akkor ilyenek vannak még, hogy, hogy counterclockwise turn, clockwise turn, milyen SDK-val dolgozol, mert ugye lehet rá dobozt mást rakni, meg lehet nyomtatni, és akkor most ugye, ha az SDK 2.0, akkor az, az ott abban, ugyanis át lehet rakni, kiderült, hogy a, az alaplap kivételével totál dett ugyanaz minden. Sőt, azt mondják, hogy az alaplapon is igazából csak egy-két chip, a kommunikáció, meg a, meg a, meg a maga a kép, képalgoritmust kezelő chip a más. Tehát ez azt jelenti, hogy a sima telóból nekem már van kettő, ilyen 15 000-ért internetről használtam, beszereztem. Egy a Lajosnál megrágta a kutya, azt oda vitték hozzá 1000 forintért, vagy 15 000-ért. Tehát ez azt jelenti, hogy ha össze is törne, csak át kell rakni, ha az alaplap megussza. Meg hát már rendeltem olyan kis felragasztható kis cuccot, hogy, hogy 8 napig még GPS jelet is ad, és hogyha közelébe érsz, akkor már a Bluetooth alapján már csipog is, megfütyül is, meg világít is, és sötétben is megtalálod. Lendutasításra leszáll, Wi-Fi-hez kapcsolható, access point-hoz kapcsolható, azért, hogy akkor a akkor onnantól kezdve már úgy is utasítható, hogy, hogy egymást figyelik, és akkor rajban programozhatók, ahhoz kettő kell. Streamonnal, streaming beküldi a videó felvételt 720-ba, mert ugye a HD-t ugye úgy teszi rázkodás biztossá. Tudod, az a módszer, hogy a, hogy a HD kamera képet, ha lefelezed a sorszámot, akkor, akkor azzal tud játszani úgy, hogy nem rezeg. Tehát Két képből egyet, azt tudja, de 720-ba. Az emergency-re nem emlékszem, hogy milyen, mit csinált az az utasítás. Ja, az azonnali vészleszállás. Az, és ugye, ha ki van adva a command, akkor a command után, a command prompt után vagy küldök egy batch file-t, ez egy sima ezek felsorolva, beparaméterezve text file. Vagy a command utasítás után, persze késleltetés lesz, delay-ek vannak, adhatom ki kézzel egyesével sorban írva az utasításokat. De ez nem kell Python környezet, ez egy egyszerű shell, command prompt shell-ből indítható az egész. Jobbra menj, balra menj, counterclockwise turn, flip, az azt jelenti, hogy fordulj ugye right vagy left, tehát pördülj, pördülj meg előre, hátra, jobbra, balra, stop, hogyha már kiadtál egy forward utasítást, térgörbe. Ez azt jelenti, hogy ez ebből a térpontból, ebbe a térpontból térgörbe, és közben ID használattal. Ezeket csak az SDK 2.0-ra tudja, tehát ezeket a bonyolultabbakat, csak az Edu tudja, Telo Edu, a normál Telo nem tudja. Az az SDK 1.0-ban csak az alaputasítások vannak benne, a forward, uptown, tehát ilyen 11. Ennyi legyen a sebességed, befolyásol, hát rettenetesen gyors tudám lenni, tehát igazából ez... alapból a telefonos irányításba is le kell venni a sebességét, mert ez rettenet gyors tud lenni is. Ez RC, hogyha rádiókontrollerrel dolgozol, van neked autó. Ez nem is emlékszem, hogy mi volt. Ja, hogy, a, hogy, a, hogy előre nézzen, vagy csak hogy valamelyik kamera kikapcsolása. Hogy azt nem tudom, hogy most hogy lefele nézve vizsgálja, vagy előrefelé, hogy előrefelé ne keresse az identif a mission padet, vagy keresse előrefelé is. Mennyi a sebességed, mennyi a baterid, mennyi időjét, mennyi volt a repülésed, mi a wifi obtain wifi, mit tudom én mi az, ja, nem úgy vagyok bejelentkezve, nem nyúlhatok most bele, és serial number. Ennyi az utasítás készlet, ezekre fog majd írni. A streamonra mondtuk azt, hogy megfeleltethetnénk a printnek, de nincs értelme. Rájöttünk, hogy ugye te is úgy érzed, Balázs, hogy ez nem megfeleltethető, még a Pythonnak se. Tehát, hogy lehetett volna úgy kerülni könyvbe, hogy valami megfelelés van, de mi nem éreztünk párhuzamot, hogy a Python utasításokat igazán jól pár, nagyon erőltetett lenne a párhuzam. Igen, egyértelmű. A print, oké. Okay. Rábeszélős. De rábeszélős, tehát nincs értelme, az egy kicsit független lesz a dologtól. De belefér. Tehát igazából lesznek ilyen lapok.
Persze, Egyértelmű. kell, hogy lennie, mert egyértelmű, hogy a drónos vonal is lesz, akit azt fog meg. Hogy ő a drónos. Egyértelmű. Pont ez a kulcs ennek az egésznek, hogy sokféle érdeklődési kör tudja majd használni. Igen. Jó, hát figyeljetek, akkor úgy vagyunk, hogy akkor kell majd ilyen... akkor erre akkor azt mondjuk, hogy azért szükség lesz, csak jóval, hogy is mondjam, bővebb beosztással. Tehát az azt jelenti, hogy lehet három sorban egy kicsit, és nem kell szélesebb, és ugye ezeket a helyeket nem használjuk ki rajta. Tehát akkor bőven lehet programsornak kell egy ilyen kártyalap majd, kellenek a típus algoritmusok füzetben, kidolgozom azokat a részeket, hogy a izén menjen, a fusson a tudós kártyának az adatai, hát ugye ezt mi akkor feltöltjük a bogival. Nincs olyan diák, akit rá tudnál még venni, mert hogy egy kicsit ebbe az adatkeresgélésbe beleszálljon egy fizika ötösért? Elégre föltöltjük a Melissát. Nevét. De azt, hogy, a Melissát már behúztad. Igen, a Melissát már behúztam, és igazából eddig még ugye a BIOS-ra lett ráállítva, de ő szoros kislány, ugye, de mivel most nincs az a BIOS projekt, az most nem fut. Aha. Ugye a drón ökodrónos projekt, mert igen. Azt megmondom őszintén, ezt lehet fejleszteni online-ba. De az a drónos projekt egy idő után offline nélkül, tehát úgy, hogy megyünk, anélkül nincs értelme. Igen, stimmel. Tehát az most egy picit beállt addig, azt majd, mert most közös kocsiba érted, ezt senki nem akar utazogatni. Tehát mondták most, hogy egyszer meghirdetnek, az iszés hölgy mondta, hogy meghirdet egy tanfolyamot online-ra, és egyből egy nap alatt van 10 jelentkező, meghirdeti offline-ra jelenlétire, és igen. Két hét alatt egy jelentkező van. Igen, így hát most egyőre átvettük ezt a hangulatát a világnak, amit körülöttünk van. Megpróbálom rávenni, hogy ezeket az adatsorokat itt, amik egyszerűek, ezeket töltögessék, legalább ezt a négyet. Töltögesse más is egy kicsit, és hogy nyerjünk. Én a tudós listát lelektoráltatom majd veletek, hogy mi legyen. Tehát a kis zöldfülűek ezeket a mezőket nyugodtan. De még talán annak is utána nézhetnek, hogy hány találmánya van, mert oda igen. Majd azért a... hogy hívják ott? Tehát ennyit, mert ugye ez jó kutatás. A felnőtt bírálja felül, hogy mi volt, hány évesen volt a felső találmány, mi a fő találmánya. Oké, és lesz így. És akkor egyelőre és az a kérdés, elvileg, hogy 52 lapra tervezzem ezt a tudóskártyát, és akkor a másik csomag ugyanazt tartalmazza, vagy 104-re, mert most 52-re lett. Hát ugye azért van... két pakli. Azért van két pakli, de az két egyforma paklinak kell lenni. Igen, így van, az a két egyforma pakli. Igen, de a... De Józsi, te oktatni akarsz. Tehát igazából lehetne az egyik, tehát a két pakli együtt is használható, de a két pakli külön-külön is használható. Tehát lehetne... Ha belegondolsz, csak a program olvasó, meg a program lerakó játéknál van neki igen. Jelentősége, hogy... Ezért lehet különvenni az egyik 54-et, a másik 54-től. Lehetnek a külföldi informatika tudósok. Így van. Mert azért mondom, rész, így már el lehet különíteni. Csak annyi, hogy a négy persze. Utasítás, az mind a két pakliba a kör 10-esen, igen. Az így a van. Két utasítás van, meg az a két utasítás van. Az összes így van. Az jó. És akkor informatika történet A-tól Z-ig. Az egyik paklival külföldi, a másik magyar, még egy réteget kapott az a bizonyos lila hagyma kedvenc. Jó. Na, hát köszönöm szépen. Urak. Most aztán mindent bepótoltál azzal, hogy ilyen sokat itt voltál velünk. Remélem, hogy nem volt közben a vetítés, hogy akkorára nőtt, mert mostanában már nagyon kevés helyet hagyta. Ja. 1 óra 42 perc, úgyhogy az elején volt egy 15 perces külön rész. Akkor videóban zárom ugye az arcokat. Hogy azért, mert lehet, hogy ez még örülni fogunk, meg megmutatjuk. Most kéne megtalálni, tehát itt vagyunk a Messengerben, de ugye, hogy hol van maga a videó ablakunk, ahol mi most beszélgetünk, azt én most megtalálom-e. F11, ja, ez a búcsúthoz be akartam azért kicsit vonni a beszélgetést, de hát egyszerűen, ja itt vagyok még F11, még itt lehetséges. Nem itt ez a feltalálós,
egyszerűen minden ablakban. Hát úgy néz ki, hogy nem lesz meg, hogy hol vagyunk beszélgetésben. Várjál, hogyan van? Van ez a gomb. De ez a gomb se segít rajtam, mert itt se látom maga az ablakot, ahol a... Meg ugye több ablakon van, ahol a beszélgetés zajlik, úgyhogy most enélkül elbúcsúzok, mert egyszer nem tudom, hogy hova tegyem, hogy hol honnan keressem meg magát a messengeres beszélgetés ablakokat, mit akarja, vagy éppen merre van. Esetleg még így lepakolgatok hátra, hát ha még megtalálom, de nem lesz meg, már annyi ablakon van, itt vagyunk. Na itt van a zárszó, tehát a Kisfali Sándor gimnáziumból kikapcsolom a képernyő átadást. Az eredetileg Oblivion katasztrófa idemi csoportnak, de most már nagyon vegyes Oblivion csoportok egyikének. Most a Pitonos mozdult meg ezáltal, tehát a programozó csoportban. Köszönöm szépen Nagy Balázs informatika, fizika szakos kollégámnak a részvételt, az 1 óra 42 órás részvételt, és hát az állandó vendégünk 10. alkalommal dr. Benko Attilának, hogy együtt agyolhattunk az ASZ Python és valódi játékcsomagot. Sziasztok! Sziasztok! Én köszönöm a meghívást, és remélem, ezután is részt tudok venni benne. Nagyon-nagyon örülünk az ötleteknek, köszönjük. Hello, stop, hello.